Újra itt vagyunk képben és hangban egyaránt. Holnap, április 29-én lesz egyéves a Friderikus Podcast. Őszintén szólva nem tervezünk valami fene nagy önünneplést, de néhány tény és adat erejéig azért megállnék és megemlékeznék erről az eltelt, szerintem igen sikeresnek mondható egy évről. Az elmúlt 12 hónap alatt a YouTube-on nem kevesebb, mint 23 millió megtekintésünk volt, a Facebookon közel 2,5 millió, klasszikus podcastként pedig 1,7 millió volt az összes lejátszásunk. Mindezeket összeadva tehát 27 millió megtekintésnél, illetve lejátszásnál tartunk, nem több, mint egy kerek év alatt. Mindez még 2 adatot csatolnék, egy új adásunkat idáig átlagosan 422 000-en tekintették meg, amivel én kimondottan elégedett vagyok, hiszen a mindössze egy évet maguk mögött tudó csatornák között kevés olyan akad, de ha rosszul tudom, kérem szóljanak, amelynek összességében adásonként 440-450 ezernél is több a megtekintése, plusz a csak hanganyagként történő lejátszása. És mit tagadás, szépen gyarapszik feliratkozóink tábora is, a YouTube-on egy év alatt 196 000-nél valamivel több feliratkozót gyűjtöttünk, de nagyon szeretném, és ezt a legkomolyabban kérem és mondom, hogy a jövőben, ha valaki legalább 3-szor kiköt a mi csatornánkon, és megnéz mondjuk 3 friss interjút, az igazolásképpen legyen szíves, és nyomja meg a képernyő alatt jobbra található piros feliratkozás gombot, mert nem nyughatom addig, amíg nem lesz 1 millió feliratkozónk. Hogy ez 1 vagy 2 év alatt majdnem mindegy, de ha tényleg betartják a kérésemet, akkor gyorsan leszünk 1 millióan is. Úgyhogy jövet menet, iratkozzanak fel, ha a múltban vagy a jövőben legalább 3-szor a Friderikus Podcast csatornánkat választották, illetve választják. Nos, erre a különleges alkalomra, az egyéves születésnapra nem szokványos adást terveztünk, például a műsor legvégén ősbemutatót is tartunk, új imagefilmünket leplezzük le, de ezt, tehát csak a műsor legvégén, előtte viszont jön a nagy beszélgetés, amelynek előzménye volt pár hete, amikor felhívtam a figyelmüket, hogy ezen mai alkalommal kérdezzenek önök engem, hiszen korábban sokan megfogalmazták ilyen jellegű igényüket. És bár néhányan félreértették ezt a lehetőséget, mert különböző korábbi beszélgetéseink szakértőinek, így Buda Péter nemzetbiztonsági szakembernek, vagy Eszbíró Zoltán Oroszország szakértőnek, vagy Bánki György pszichiáternek, illetve Böcskei Balázs politikai elemzőnek küldtek kérdéseket, miközben nem ez volt az eredeti indítvány, hanem hogy tőlem kérdezzenek, de természetesen jó néhányan nekem is küldtek kérdéseket, felvetéseket. Viszont mondhatom, a legtöbben, és messze a legtöbben arra buzdítottak, hogy erre a születésnapi alkalomra tekintettel adjam át a helyemet, és legyen szerepcsere. Teljes műsorhozban kérdezzen engem nem más, mint Kadarkai Endre, ajánlották sokan, ha már úgyis járt itt vendégként tavaly október végén, én pedig most válaszoljak kiváló szaktársam kérdéseire. Jelentem, így tettem, és felkértem a tőle nem szokatlan feladatra, tehát Kadarkai Endrét. Egyéves születésnapi műsor következik fordított szereposztásban. A helycsere megtörtént, a riporter mostantól kezdve tehát Kadarkai Endre. Tiszteletem, Sándor. Tiszteletem. Alaposan felkészült belőlem, úgy, hogy szokott? Abszolút. Kadarkaihoz mindent elolvastam, mindent tudok. Talán túl is készültem egy picit, de majd megyek a természetes kíváncsiságom után. És milyen hosszan fog tartani? Hát amennyi benne van. Ja, szerintem. tehát nem is szabunk ennek időhatárt? Jó, szívesen. Nem félek attól, hogy ne lenne muníció, ne lenne téma. Azért is érdekes ez, mert ugye a különböző műsoraiban olyan rendszeresen hívott engem, mindig elhárítottam, hogy ez most pont így jött ki, hogy itt a jubileumi műsorban ön kérdez engem, ez külön egy csavar a dolgokon. Hát hogy szokták mondani, ha hegy nem megy Mohamedhez, Mohamed megy a hegyhez? És akkor most kicsoda? Hát ez vagyok, ezt nem tudom. Én vagyok a hegy, vagy én vagyok Mohamed. Jó, értem. Átadom a szót, parancsoljon. Nem árulunk el nagy titkot, hogy pár héttel ezelőtt mi voltunk Zürichben, az ottani magyaroknak tartottunk egy talkshow-t. Nagy siker volt, telt ház volt, Sándort nem engedték le a színpadról, és átadtuk a lehetőséget a nézőknek is. És az egyik nézői kérdés úgy szólt Sándorhoz, hogy ez a bizonyos hölgy
jól figyelte meg, hogy Sándor egy picit meg volt illetődve, mikor ez a podcast sorozat elindult. És Sándor azt mondta, hogy igen. És gondoltam, ha már találkozunk, és ilyen keretek közt lesz alkalmam kérdezgetni, hogy mitől félt, vagy mi okozott önnek lámpalázat? Nagyon nagy váltás volt, tehát azért a hagyományos televíziózásban eltöltve 30 évet, vagy talán egy kicsivel még többet, az ember a saját kliséjéhez hozzászokik. Majd egyszer csak az volt a kényszerképzetem, hogy ez egy sokkal fiatalosabb közeg. Aztán kiderült az elmúlt egy évben, hogy ez nem egészen van így. A közeg olyan, amilyennek én akarom, vagy amilyennek én meghatározom, és azok jönnek ide, akik ezt a közeget nem csak hogy elviselik, hanem szívesen nézik, vagy követik. Szóval én akkor tele voltam ilyen kényszeres megfelelési vággyal, de mindig így volt, akárhány új műsorba kezdtem, mindig a láthatónál jóval több izgalom volt bennem, azt illetően, hogy ez most bejön, úgy jön ebbe, hogy én szeretném. De ki szóval felé? Magam felé. Nincs más mércé az embernek, legalábbis én így élek, a saját mércémet használom. És hány adásnak kellett eltelnie, hogy olyan önazonosnak érezze magát? Amikor a nézőszámok visszaigazolják, onnantól kezdve jön a megnyugvásnak egy szépen lassan fejlődő folyamata. De addig izgul? Addig, ha nem is izgulok, de valamilyen módon a bizonytalanság, hogy mik azok a témák, amelyekkel el lehet érni sok embert, hogyan kell milyen szélesre, vagy nem szélesre nyitni az ollót a témaválasztás tekintetében, hogy azért az minél több ember érdeklődésének megfeleljen. Szóval azért, és kitapogatni az, hogy ez másképpen működik, erre azért az egy év alatt rájöttem, mint a hagyományos televízió, mint a lineáris televíziózás. Amikor ön izgul, azt a néző észreveszi ön szerint? Szerintem már nem nagyon. Nem? Már tudom úgy leplezni. Meg ez ne is úgy képzelj, egy olyan izgalom, mint a, nem tudom én, énekesek, amikor először színpadra lépnek, vagy akár mint a riporterek, mikor először a tévében szerepelnek, hanem egyfajta ilyen belső láz. Tehát egy ilyen, tulajdonképpen azt is mondom, jól eső. De mi a tétje tulajdonképpen ma önnek? Semmi, és mégis minden. Úgy semmi a tétje, hogy végül is ha bekrepálok, magyarul tehát ha nem ilyen kimagasra, magas nézettséggel megyünk, akkor azért akkor kudarcot vallottam. És az ugye? mivel jár önnek? Eleve volt ezt megelőzően, mielőtt belekezdtem ebbe a Friderikus Podcastbe, 4 év, amikor nem jelentem meg nagyon a nyilvánosságban, csináltam az RTL Klubon 1-2 műsort, életünk történetét és így tovább, de olyan nagy mennyiségben, vagy tetemesen már nem voltam jelen. És 4 év után előállni valamivel, ami csődbe megy, vagy szóval nem olyan sikeres, az nem olyan jó. Önnek mi a nem olyan sikeres? Tehát mi lett volna, amire azt mondja, hogy ez nem olyan? Hát tőlem például megkérdezték, mielőtt indult ez a podcast, tavaly március körül néhány önkéntes jelentkező, tehát szponzorjelölt, mondjuk így mondhatnám, akik valamilyen módon akartak támogatni, hogy mennyi nézőt gondolok. Ugye a YouTube-on végképp a nézőszámban mérik a sikert. És mondtam, hogy hát nekem nincsen nagyon helyismeretem, néhány fiatalembert megnéztem, az biztos, hogy nem olyan lesz, mint, és itt mondtam neveket, itt most nem akarom tiszteletből, bár hogy mit tisztelek, azt nem tudom, de minden esetre szóval jól neveltségem okán. És azt mondtam, hogy én 70 és 100 ezer közé, vagy köré kalibrálom az átlag nézőszámot. Na most ezzel szemben ez 400-500 ezer általában, de vannak 1 milliós, meg 1,7 milliós műsoraink is. Nyilvánvalóan nézőszámban mérem a sikert, igen. Mindig abban mérte? Nem. Sokszor a belső mércém egyébként itt is működik. Tehát én egy beszélgetésről, noha tudom, hogy nagyon jó, és relatíve mégsem nézte meg annyi ember, az engem bosszant. Mond egy ilyen példát? Mondok. Például Sodró Eliza, a kitűnő fiatal színésznő. Szerintem annyira felszabadult, és nagy mértékben neki köszönhető, hogy olyan hangulatot teremtett, amiben én is könnyedén oldottam. Általában egyébként én olyan vagyok, tehát visszatükrözöm a vendégeimnek a oldottságát, vagy feszültségeit. Fesztelenségét, vagy feszültségét. És például Sodró Eliza remekül feloldott, és nagyon jót beszélgettünk, és mégsem nézték meg többen, mint 220-230 ezeren, pedig 1 milliónak kellett volna, mert annyi mindenről szólt az a kitűnő ember. Ilyen például tudja önt bántani? Kicsit igen, azért álmatlan éjszakát nem okoz, de nézem, hogy úgy mondjam, hetente legalább 2-szer ránézek, hogy kapott egy nagyobb lökést a Sodró Elizára külön. Tehát külön Egyébként megnézem minden nap, hogy milyen számok vannak, mit írnak a kommentelők. A kommenteket is olvassa? Nem mindet. Tehát a tekintetben óvom magam, mert a kommentek
egyszer valaki kiszámolt, hogy legfeljebb a nézőszámaimnak az 1000%-ét fejezik ki. Márpedig, ha 1000%-ről van szó, akkor azt nem lehet reprezentatív mintának tekinteni, tehát olyan nagyon nem is érdemes rájuk hederíteni, de úgy fél szemmel azért rájuk nézek. Van olyan, amit mondjuk meg is fogadott? Van, hogyne, nagyon sok minden. Például, hogy ne tegeződjek kényszeresen. Az első adásban kényszeresen tegeződtem, mert abban a tévhitben voltam, hogy tegeződni kell. Itt mindenki tegeződik, ez a fiatalok műfaj, akkor fiatalítsunk magunkon, miközben mit sem utálok jobban, mint a mesterséges fiatalítást. Ön is kapucnis fölsőbe jött, emlékszem, az első részekben. Az mondjuk azért volt, mert itt nem akarok ilyen díszmagyarban mutatkozni. Tehát mondjuk az öltönyös kinézet az valahogy ehhez a műfajhoz szerintem sem nagyon illik, az oldottsághoz valamennyire a hétköznapi viselet. Lehet, hogy én túlöltöztem meg. De maga mindig így szokott. Tehát maga szerintem ez a pizsamája is. Már nem, hogy ez, hanem így alszik is, nem? Zakóban és... Akkor levesz. Van rendes, normális. Van rendes pizsamája? Pólón van. De tud mondani egy olyan példát is, persze csak ha akar, hogy ön legbelül úgy gondolta, hogy azért ez nem volt akkora durranás, és mégis imádta a közönség. Persze, nagyon sokat. Azért nem mondok neveket, mert akkor megsérteném azokat a vendégeket, amelyekről azt gondolom, hogy hát ahhoz képest, amit én reméltem, nem hozta csak a felét vagy a negyedét. Ugye én mindig mérem, önnek elmondtam, ez a 78%-tól 82%-ig. És volt olyan, amikor nagyon saját magának, nagyon kevés pontszámot adott volna? Persze, van olyan, és hát, hogy akkor nem voltam nagyon formában. Olyan van? Van, hát hogy. És az mi múlik? Például, ha már utalt arra, hogy Zürichben 2 héttel ezelőtt közösen felléptünk, és ott vagy ön, vagy a szervező hívott ebédelni aznapra, amikor volt vasárnap este Igen. volt a fellépés, hogy menjünk közösen ebédelni. És én mondtam, hogy nem, köszönöm, és az nem másnak szólt, nem az udvariatlanságnak, az is egyébként jellemző rám időnként, de ezúttal nem, hanem annak, hogy ne beszélgessük ki magunkat. Tehát ne legyen az, hogy túlbeszéljük a dolgot, ebédnél hülyéskedünk, és már nem lesz az a harci láz az emberben, hogyha felül a pódiumra és mikrofont kap a kezébe. Szóval sok mindenen múlik. Azokon a napokon, amikor felvételeim vannak, például igyekszem nem sokat telefonálni. Igyekszem otthon a legegyszerűbben előkészülni. Tehát, hogy úgy ráhangolódni a délutáni vagy esti felvételre. Ezek ilyen szertartások? Nem hiszem, hogy szertartás, de mégiscsak van valamiféle dramaturgiája az ilyen napoknak. És a harci láz, az nem csökken az emberben? Idővel, az évek múlásával természetesen csökkent. Tehát azt azért nem mondhatom, hogy ugyanazzal a lázas állapottal jövök be, mint 40 évvel ezelőtt. Meg több a biztonságérzet is az emberben már, tudja, hogy a rutin az mit tud eredményezni. Szóval ez egy összetett dolog, de mondom, a tekintetben nem lettem professzionális, hogy bejövök és csak úgy oda kenem, hogy megmutatom, hogy megy ez már nekem. Vagy például, mint sok kollégám, én ezen elborzadva csodálkozom, hogy például csak úgy oda mennek, és láthatólag semmire nem készült föl, mert a legapróbb információkat is az alany segíti, tehát mondja ki helyette, meg kijavítja, meg nem tudom, és azért, mert 30-40-50 év rutinja van, azt hiszi, hogy ettől a közönség tőle ezt is elfogadja. De ez egy tévhit. Az a közönség lebecsülése. De még azt sem mondom, hogy a közönség minden egyes tagja jár a fejemben. Önmagammal szembeni mérce az, hogy nem engedhetem meg, illetve ha oda jutok, és van olyan nap, amikor felvételnapom, és azt mondom, nekem nincs kedvem ma beszélgetni. Akkor hogy hívja elő magából ezt? Előjön. Mire oda kerülök, előjön. És mondja, Sándor, összességében nem unja már az ember ennyi idő után, ennyi sikerrel a háta mögött, ennyi interjúval ezt a mesterséget? Hát ugye 13-14 éves koromban kezdtem, akár úgy számolom, ez az idén 50 éve lesz, hogy elkezdtem. Nyilván akkor még kis léptékben, aztán ez szaporodott. És hogy érdekes, hogy nem. Tehát, hogy valahogy én azt hiszem, hogy tényleg erre születtem. Meg a kíváncsiság az ilyen szituációban működik bennem. A hétköznapi életben hétköznapokban nem annyira. Ez milyen érdekes, hogy ezt mondja. Én azt hittem, hogy a kíváncsiság az folyamatosan csökken az emberből. Egy idősebb szaktársunk nekem egyszer azt mondta, most nem akarom nevesíteni, mert magánbeszélgetés volt, hogy ő már nem kíváncsi. Nem olyan kíváncsi, mint 10-20 évvel ezelőtt. Az biztos. Ezt én sem mondtam, hogy pont ugyanaz a kíváncsiság munkál bennem, mint pályakezdő koromban, de valahogy, ha leülök, belőlem áradnak az érdeklődő kérdések. Tehát, hogy és fel is készülök rá, tudom is, hogy körülbelül mire számítsak, pláne ha még megtekerik a dolgot, és olyan részlet bukkan elő, ami további kíváncsiságokat gerjeszt, én
végig úgy ülök itt, és szerintem ezt lehet is látni. Ezt valahogy lehet érzékelni, hogy ki, aki kíváncsi, ki pedig az, aki csak odaül, és a sok év rutinjával elvezetket egy ilyen beszélgetést. Ez csak olyan műsor esetén van így, ami az ön koncepciója szerint készül, vagy azt is bemerim hallani, hogy amikor egy kész, konkrét formátumba ül be, ott bizony azért nem ez a harci láz leszúr rá önön. Van egy jó példám, közeli jó példám az életünk története, ami az RTL Klubban ment 3 évadon keresztül, és kifejezetten én kértem, hogy fejezzük be, már a 2. évad után tulajdonképpen kifelé tartottam belőle, mert eredetileg is így gondoltam, ott tulajdonképpen volt egy egészen más műsorötlet, de azt az utolsó percben a kreatív igazgató nem találta elég erősnek. Én állítom, hogyha kipróbáltuk volna, 5-ször nagyobb siker lett volna, mint az életünk történetéből, ami így sem kell szégyelni. Itt ugye a kereskedelmi televíziózásban mindig kell valami olyan csavar, ami nem találkozik az élet egyetlen egy szegmensével sem, mire gondolok. Tehát, hogy valami olyan mesterséges dolog jöjjön bele, itt például a mesterséges öregítés, hogy ugye először 20 évre öregítették, vagy 20 évet öregítettek a maszkmesterek, meg a fodrászok a vendégeinken, majd újabb 20 évet, tehát 40 évet. Na most rá kellett arra jönnöm, amit eredetileg is így gondoltam, hogy a legtöbb embernek nincs elég fantáziája ahhoz, hogy itt ülök most, nem tudom, 30 évesen, vagy 35 évesen, és elképzeljem, milyen lesz az életem 55, pláne meg 75 évesen, ugye? Ez nagyon komoly fantázia kell. Tehát például talán a legsikeresebb életünk története az volt, amikor a 2 Karafiát lány jött be, Karafiát Orsi és Karafiát de kéne tudnom, olyan különleges. Különleges neve van, nekem se jött eszembe. Karafiát, Metta. Metta, bocsánat, hogy elfelejtettem. Először megkérdeztem, de hogy hívják igazából? Értem, hogy ez a Metta neve? Mondta, ez az ő rendes neve. Szóval ők bírták fantáziával, mert egy írónőről van szó, de a húga sem marad le sokkal tőle, és ettől valahogy a dolog az olyan lett, amilyennek mindegyik adásnak lenni kellett volna. De az egy mesterséges szituáció, hogy azt kérje magát, hogy most akkor képzel magát 57 évesen, de meg 70, hol fog tartani, milyen lesz az egészsége. Na most ez, hogy mondjam, 2-3-szor elmegy, de amikor már a 15. vagy a 20. pár jön, akkor ez már unalmas. Éppen ezért a saját gett csapatommal minden egyes párost megpróbáltunk az elejétől kitalálni, tehát hogy minden tekintetben más legyen, mint az előzők voltak. Kicsit unta is? Kicsit azt hiszem, hogy untam, és az is látszódott rajta. Látszódott? Szerintem igen. Mikortól számítja ezt a szakmai nívót, amit most képes nyújtani? Nem tudom, hát ez egy hosszú folyamat volt. Volt, ami nagyon idétlen ezen a pályán Mikor? Gyerekkoromban, vagy amikor kezdtem. Hát ugye az ember akkor a csápjait sem növesztette még ki, nemhogy érzékelni a közeget, amiben előfordul. Tehát nagyon sok stáción megyünk keresztül, mire az ember, de nem misztifikálnám túl azért ezt a szakmát. Szerintem akiben van némi intellektus és némi kíváncsiság, az ma már tudja odáig fejleszteni önmagát, hogy abból egy viszonylag nívós jó riporter lesz. Más kérdés, hogy olyan nagyon nem látok ilyet. Tehát én 3-4 mondjuk a ön korosztályából számon tartok, de nem tudnék már, talán már 4. sem mondani, nem hogy 5. vagy 6, mert egyébként azzal, hogy ez a szakma, mint oly sok minden ebben az országban, de talán a világon is, lejjebb, a nívó folyamatosan lejjebb megfigyeli. Tehát minden tekintetben, nem csak a mi szakmánkban, minden tekintetben, és minden műfajban. Mindig lejjebb van. Olyan nagy színészek, ez nekem mániám, nincsenek, mint amilyen volt Sota Irén, Törőcsik Mari, Besenyei Ferenc, Darvas Iván, Pécsi Sándor. Talán ezt a nevet maga nem is hallottam. Dehogy nem. Igen? A Madács Színházban játszott sokkal. Hát akkor tessék, itt ül egy mindentudó ember. Szóval, tehát én még őket, vagy Domjánét itt élőben láttam. Sőt, egyik-másik interjú alanyom volt, tudja? És akkor én ezekhez mérem azt, akivel ma leülök. De ez nem olyan, mint a foci, hogy azt mondják, hogy Puskásék után nem lesz soha, aztán voltak Alberték, hogy a mi generációnk majd azt mondja, hogy a Sodró Elizáék voltak az igazi nagyok, akik nem látták Sotát. Ezek a régi nagyok, ezek nagyon komoly személyiségek voltak, akár a mi szakmánkban is. Tehát én itt is látom a folyamatos leépülést, és valahogy ezek a személyiségek, hogy mitől, hogy a kor lett más, hogy egyszerűen a nézőpontunk más, hogy már annyi impulzus ér bennünket, hogy tulajdonképpen nem tudjuk megkülönböztetni a nagyon jelentőset a kevésbé jelentőstől. Itt most formátumról is beszél? Tehát egy átütő erőről, egy személyiség formátumáról? Szerintem a tévézéshez, egyáltalán mindenfajta ilyen közlési műfajhoz kell személyiség. Tehát a személyiséget például, hogy hozzuk létre, az egy mesterség lenne, ha tanítanák. De nem Akinek van, az megpróbálja
saját erejéből fejleszteni, akinek meg nincs, miközben lehet fejleszteni. Ön hogy csinálta? Én ezt vakon és nagyon autodidakta módon, tehát a saját, hogy mondjam, letapogató rendszeremen keresztül jutottam 1-ről a 2-re, 2-ről a 3-ra. De hogyha valaki ezt segítette volna, egyáltalán nem tudom, hogy más így gondolja-e, jóval gyorsabb is lehetett volna ez a fejlődés, már hogyha magamra gondolok. Tud mondani egy érzékletes példát, hogy mi lett volna például kihagyható? Nagyon sokat szenvedtem attól, hogy én ebben a közegben mennyire vagyok természetes. Hogyan lehet az ember természetes? Ugye az a belső lázat, a belső izgalmat kell először valahogy leküzdeni. Én ma már egy fiatalembernek el tudnám mondani nagyon. Azt hiszem, hogy a legjobban talán ehhez értenék, ha bárki is igényelni. Soha nem hívtak például tanítani. Nem mintha szívesen mentem volna egy korábbi szakaszomban. Workshopot talán így hívják, tartottam a színművészetén, még amikor Bárdos volt a televíziós tanszak vezetője, és ott nem éreztem olyan nagyon, hogy nekem ez hiányozna. Később aztán már volt olyan, amikor azt gondoltam, hogy na, ezeknek a fiatal embereknek ezt jól lenne elmondani, ezt akartam mondani, megszűntek a viszonyítási pontok. Nekem ilyen szempontból nagyon jó dolgom volt, mert gondolj el, Vitrai Tamás, Szilágyi János, Kovali Károly, hosszan tudom sorolni a szakma nagyjait, akik tényleg kikezdhetetlenül nagyok, és még ezen belül is van egy sorrend, de ezek viszonyítási pontot is jelentettek. Tehát amikor nekem végig kellett gondolnom egy én mozimat, hogy csinálom meg az adott történetet, nekem azonnal az agyamban, ez volt a legelső, fölmerült, hogy Vitrai ezt hogyan csinálnám meg, vagy hogy csinálta meg az ehhez hasonlót. És akkor már tudtam azt, hogy ha én azt akarom, hogy valamelyest számon tartsanak, én ahhoz képest ezt hogyan balanszírozom. Tehát hogyan teszem egyedivé, de mégiscsak az iskolának, vagy az egykori tanítómester, aki ilyen értelme soha nem volt a tanítómesterem, mert úgy soha nem tanított, hogy leült volna és elemeztük volna, talán egy-két esetet kivéve, de mégis, hogy az ő mércéjének én megfeleljek, nekem ez nagyon fontos volt. És megfelelt? Azt én nem tudom. Egyszer azt mondta, amit nem tudom mennyire gondolt komolyan, ez olyan 6-7 éve volt, már hogy a Vitrairól beszélünk, ugye, hogy Fridi a legjobb. Ez valami nyomtatásban megjelent, és akkor én ezt akár komolyan gondolta, akár nem kérdeztem meg, de eldöntöttem, hogy komolyan veszem, és kész. Ez volt az első igazán komoly dicséret? Azt hiszem, és már akkor legalább 35 éve, vagy 40 éve a pályán volt a végén. De hát... Nagyon várt rá? Nem. Nincs ilyen, azért nincs ilyen. Olyan az emberben, hogy nagyon akar bizonyítani Vitrainak? Ma már nem ez van, hanem... De korábban? Korábban biztos, meg hát minden műsort néztem, minden Szilágyi kettesben hallgattam, mint maga jegyzeteltem, folyamatosan nézegettem, hogy ezek a kérdések eredetiek, vagy nem, majd ha valami hasonló szituáció, például erre emlékszem, ez egy jó példa. Medvecki Ilonával, a híres dívával, táncművésszel interjút csinált Szilágyi a kettesben be. Hát ez 40 éve lehetett körülbelül. Abszolút aktív volt még akkor Medvecki Ilona, és úgy kezdte, hogy szólíthatom. Ugye Medvecki Ilona feleségül ment egy talán osztrák vagy osztrák vagy német. luxemburgi. Luxemburgi? Talán luxemburgira emlékszem. Herceghez. És onnantól kezdve ő hercegné lett, ugye? És akkor megkérdezte a Szilágyi, hogy szólíthatom. Miközben régóta ismerték egymást, hercegnének, vagy Ilonnának. És ez annyira tetszett, nagyon frappánsan kezdődött az interjú, és az Ilona erre válaszolt, ahogy válaszolt, hogy hát azért azt gondolom, régen ismerjük mi egymást, az, hogy ne herceg nézzél engem, hanem nyugodtan Ilonának vagy művésznek szólítsál. Eltelt mondjuk 8 év, és úgy adta az élet, hogy elküldött a rádió engem Medvecki Ilonával, aki akkor arra is emlékszem, a Budai Parkszínpadon önálló estet mutatott be, és a főpróbára menjek el, és csinálják egy interjút vele. És annyira nem tudtam szabadulni a sok évvel ezelőtti emlékemtől, hogy ezt kérdeztem meg tőle, hogy szólíthatom. Tehát egy az egyben lemásoltam Szilágyi kérdését. Hercegnének, vagy... És elementárisan kérte ki magának. Mármint, hogy Medvecki ordított velem. Még ilyen, hogy mondjam, csikó állapotomban voltam, tehát viszonylag fiatal voltam, lehetett még ordítani velem. Hogy gondolom? És nem értettem, hogy amit Szilágyinak szabad volt 10-12 évvel ezelőtt, azt nekem miért nem szabad 10-12 év múlva? Szóval, hogy az ember hogy próbálja meg a saját idoljait nem ledönteni, hanem legalábbis amellé fölcsatlakozni, fölzárkózni. És sikerült? Hogy látja?
Hát nem tudom, mindannyian mások vagyunk, meg már nem méregetem. Ma már szerintem a közönség sem méregeti. Dönt, tetszik vagy nem tetszik, jó vagy rossz. Azért sokáig méregette szerintem. Sokáig biztos méregettem, igen. Vitraihoz képest például hol helyezni el magát? Miben sikerült őt túlszárnyalni? Azt nem tudom, azon nem is gondolkodom. Őszintén mondom, soha nem gondolkodom. Vitrai egy olyan korszaknak volt az egyedüli példánya, azt kell, hogy mondjam, ami soha többet nem jön el. Tehát, hogy ő, lehet, hogy ez túlzás, meg a mi szakmánkban ilyen nincs, én ennek ellenére mindig használom, és ezt sosem ragaszkodom is. A mi szakmánk művésze. Tehát nem mester, annál több. Ha valaki látta a Sok van mi csodálatos dokumentum sorozatát, vagy riportfilm sorozatát, vagy látta egyik-másik, sőt, nagyon sok portréját, azok utánozhatatlanok. Több rétegűségében? Hát én nem tudom, hogy mi volt a titka. A kisugárzás, az erő, az intellektus, az eredetiség, a visszafogottság, de mégis egy kis kimódoltság, szóval sok minden összetevője van. Egyre emlékszem, és én azt hittem, hogy a Vitrai életművet jól ismerem, mert azért én az archívumból, a TV archívumból, amikor ráértem, gyakran kikértem különböző Vitrai műsorokat, és nézegettem csak ott az egyik vágóban, fiatal koromban. És valahogy lehet, hogy több is, de egy biztosan elkerült a figyelmemet, Gobbi Hildával készített egy talán színész. Igen, színészportrét, és ezt egy szombat este, mondjuk 6-7 évvel ezelőtt, amikor még volt a Magyar Televíziónak egy ilyen nosztalgia csatornája, ahol régi műsorokat mutattak be, ott este 10:30-kor, szombat este hazaértem, éppen lecucoltam, és elindultam este, mintha nekem játszották volna. Ilyenkor azt gondolom, hogy egyébként nekem játsszák. Tényleg. Hát nem lehetett, ez az M2 ment, ha jól emlékszem. Nem is volt szombat. M3. Vagy M3. Igen. Szombat este 10:30-kor kinézi az M3-at rajtam kívül, de én a leglehetetlenebb időkben is persze tévézem. És az egész úgy, ahogy volt, tökéletes volt, de volt egy szituáció benne. A következőképpen nézett ki. Nem egymással szemben ült a riporter és alanya, tehát Gobbi Hilda és Vitrai Tamás, hanem egymás mellett egy kanapén. Arról beszélgettek, hogy mennyire jó színésznő Gobbi Hilda. És akkor azt mondta a Gobbi, akit én személyesen ismertem, sőt a Nemzeti Színház megépítésének akciójában én voltam az egyes számú támasz, ez egy külön történet, nekem sok ilyen történetem van, amikor karonfogva sétálok Gobbi Hildával a Váci utcában, na mindegy, szóval azt mondta a Gobbi, hogy Tamás, én nem voltam jó színésznő. Egyszerűen soha nem éreztem, hogy én azért olyan nagy vagyok. Azt mondták, hogy jó, de nem volt. Egy pillanat volt talán a Pergünben. Abban is talán csak egy perc. Egyik előadáson azt éreztem, na így kellett volna mindig, de soha többet nem tudtam újra előhívni ezt magamból. És egyszer csak, miközben ezt mondja a Gobbi, ott a háttérből egy szobával, vagy kettővel odébb megszólal egy vadgerle, búg. Tehát ilyen ezt lehet hallani. Erre Vitrai azt mondja, hogy ez micsoda? De olyan teljes elképedéssel az arcán. De közben mondja, hogy mennyire jó színésznő, drámai az egész. Ez micsoda? Ja, nem mondtam neked. Hát én gyűjtöm a madarakat, a madár ilyen nem kitömött, hanem ilyen játékmadarakat, amelyek hangot tudnak kiadni. És ez egy minden ismerősömtől azt kérem, aki elmegy meg barátomtól külföldre, ha látsz egy madarat, ami ki tud adni hangot, vedd meg, és add nekem, légy szíves. És akkor így van egy gyűjtemény. És többek között van vadgerléje és mű vadgerléje. És az búgott minden órában egy kicsit, mert úgy volt beállítva. És ahogy ezt Vitrai lereagálta, azt mondja, értem. Tehát szóval nem tudom úgy előadni, mint ahogy az hatott. És akkor én írtam Vitrainak egy SMS-t, akkor éjszaka, hogy tulajdonképpen én, nem beszéltünk akkor 5-6 éves hozzá kell tenni, mert a mi kapcsolatunk az ilyen. Hol beszélünk, hol nem, 5-6 év kimaradt, szóval... Amikor semmi zűrös. Nincs, az tényleg... Akkor semmi. Akkor most éppen nem a semmi időszakát éljük. És írtam, nem tudtam megállni, pedig ott volt a kezemben, hogy ebből csak rossz lesz, most mit kell nekem tudatosítani, hogy ezt láttam. Leírtam, hogy ezt pont most láttam, ezt eddig nem láttam, és én nagyon boldog vagyok, és nagyon büszke vagyok arra, és nagyon örülök annak, hogy egy korszakban élhettem magával, hogy ezeket mind-mind élményemmé tette, személyes élményemmé tette. És erre az égvilágon semmi válasz nem érkezett. Egy napig, majd a második nap jött egy válasz, ennyi, és akkor mit kezdjek én most ezzel?
Na, hát szóval körülbelül így néz ki a mi viszonyunk. De ezt ilyen békülési szándéknak Nem volt után, és még évek teltek el, hogy nem álltunk szóba egymással. Nem írtam erre már most mit kezdjen ezzel, hát erre már is lehet válaszolni. Egyébként ugye volt ebben a műsorban Vitrai Volt, Tamás. ugye, itt köszönt el a tévétől, mint műfajtól. Számomra nem derült ki nézőként, hogy ez a nagy kibékülés vagy összeborulás, ez hogy zajlott? Mert hirtelen ennyiben meglátta az ember Vitrai Tamást Friderikus Sándor műsorában úgy, hogy az köztudomású volt, hogy önök hosszú-hosszú éveken át nem beszélgetnek. 2 éve volt ez körülbelül, egy vasárnap reggel arra ébredtem, hogy Vitraival álmodtam, és egy könyvet írunk. És akkor megpróbáltam visszaidézni, hogy mik voltak a részletek. És a részletek úgy visszajött az álom, hogy tulajdonképpen egy 4 kezest írunk, tehát egy ilyen beszélgetős könyvet. És ebben a szakmát, de az életünket, tehát oly sok mindent összefoglalunk, hogy ez egyébként az a műfaj létezik, tehát írók csinálják ezt, meg sokan gondolkodó emberek, hogy ugye egymással beszélgetve azt leírják, ami ott elhangzik, bizonyos tematika mentén. És ez annyira megtetszett nekem, hogy én ezt megálmodtam, hogy előtte nem beszéltünk már nem tudom, 8-9-10 éve, fölhívtam telefonon. És akkor fölvette a telefont, mi újság, Fridi? Mintha mi sem tört, mintha tegnap beszéltünk volna utoljára. Hosszú évek Hosszú évek után, mi újság, Fridi? Mondtam, képzelj, mit álmodtam. És akkor elmondtam az álmot, azt mondja, ez érdekes. Hát beszéljük meg személyesen. És akkor utána meghívott magához, megbeszéltük személyesen. Bocsánat, ilyenkor, amikor találkoznak ennyi év után, valami elfogódottság van önökben? Nincs. Semmi? Nincs. Olyan, mintha tényleg tegnap hagytuk volna abba. De tisztázzák azt, hogy haragudtam, nem haragszom már. Nem nagyon. Azt hiszem, nem nagyon. Hát nem is emlékszem már, hogy 10 éve miért haragudtam meg én, vagy ő rám, vagy általában ő haragudott meg én rám. Azt hiszem, így volt ez irányén. Fordítva nem volt? De biztos, hát biztos, meg hogy én azt mondtam, nem tudom. Tehát én de nem tisztázták, az a lényeg, azt hiszem, nincs nem. nagy kibeszélés. Na de ennek még nem itt ért véget a történet, de elmentem, és azt mondta, jó, akkor írja meg a vázlatát ennek az egésznek. Mondtam, hogy jó, megírom ennek a könyvnek a vázlatát, és csináljuk meg. Olyannyira, hogy ő kitalálta azt is, hogy ezt úgy kellene fölvenni, ami nekem nagyon tetszett, hogy elmegyünk egy jó minőségű vidéki szállodába, ott kiveszünk egy lakosztályt, aminek a közepén van a nappali, jobbra is nyílik egy hálószoba, meg balra is nyílik egy hálószoba, tehát mivel ott össze vagyunk zárva, adjunk ennek mondjuk egy hetet vagy 10 napot, és minden nap délelőtt 10-től 12-ig beszélgetünk, utána ebéd vagy együtt, vagy külön, majd kis pihenő után délután mondjuk 3-tól 5-ig megint, tehát 2x2 órát, és így meg lesz. Tényleg akkor koncentrált a dolog, nem esünk szét, nem mindenki rohan össze-vissza, aztán ha beesik, és ami eszébe jut, tehát nem esetleges a dolog. Elküldtem a vázlatomat, és ezen megint összevesztünk. Tehát nem is a vázlaton, hanem tulajdonképpen én írtam egy valamit kihúzott, valamit beleírt, amivel nem lett volna baj, de nem tudtam, hogy most akkor ebből mit vegyek, vagy hogy vegyem komolyan, vagy akkor és akkor írtam egy ilyen indignálódat. Tehát én akkor hajlamos vagyok arra, hogy akkor írok egy olyan odapörkölős levelet, hogy most tényleg dönts el, hogy ez kell, nem kell. Na és ezzel ő megsértődött, és akkor megint jött, nem tudom én, 1,5 év szünet. Tehát ebből a könyvből nem is lesz semmi. Hát sajnálom, hogy nem, mert azért mindaz, ami ő, és nem csak a szaktudása, hanem és szellemileg, mint látható, remek állapotban van, tehát egy fokkal sem rosszabb állapotban van, mint volt akár 20-25-30 évvel ezelőtt, de valahogy úgy érzem, hogy ez már neki talán sok lenne, vagy nem akarja. És beletörődtem, pedig szerintem nagyon nagy siker lett volna. Azért az engem nagyon érdekelne, hogy ugye ön egyszer megkérdezte Kovalik Károlyt, hogy mi a különbség közte és Vitrai közt. És erről nagyon frappánsan válaszolt, azt mondta, hogy amikor én kijövök a tévéstúdióból, akkor élek igazán. Nem. Amikor lekapcsolják rám a fényeket, a reflektorokat, én akkor élek igazán. Igen. Vitrai pedig akkor, amikor fölkapcsolják. Igen. Hát e tekintetben én is Vitrai vagyok, szóval én is azért akkor élek igazán, amikor égnek fölöttem a reflektorok. Mert arra lettem volna kíváncsi, hogy önök közt mi a nagy különbség? Ha van, lát valami fajta személyiségbéli, megközelítésbéli szakmai különbséget? Hát amennyiben a személyiség különbözik, annyiban mindenképpen már különbözik a teljesítmény is, ugye? Már pedig különbözik. Ő egy inkább szemlélődő, nem hirtelen, hanem megfontoltan véleményt alkotó személyiség, aki ráadásul a műfajok tekintetében, tehát ő például sportot tetemes mennyiségben közvetített, én soha. Egy kicsit már bánom is. Nem mondja komolyan. Olyan értelemben igen, hogy erre most jöttem rá, amikor úgy nézem a meccseket, a jó meccseket természetesen, tehát nemzetköziekre gondolok,
hogy jó TV képernyőn, tehát jó minőségben, és azzal a 79 vagy 179 kamera állással, amivel mutatják ezeket a játékosokat, különösképpen amikor valami konfliktus támad, valamiféle szabálytalanság, és közelről látni ezeket a drámai arcokat, ezeket az embereket, hát az a legjobb szappanoperánál is jobb. Tehát ilyen szempontból, hogy ezt valaki közelében a pályának láthatta, mert ő ezeket láthatta, én már értem, hogy mi vonzotta a játék szenvedélyén kívül. Engem ez soha nem érdekelt, sőt egyszer valamikor úgy gondoltam, hogy na jó, akkor megtanulom a meccsközvetítést is, és akkor elmenjek vele meccsre, tehát eljártam vele meccsre. És mondtam neki, hogy ott ülhetem mellette, olyan mikrofonba beszéltek a TV kommentátorok, sportkommentátorok, amik csak a hangot innen vették, tehát szinte bele kellett bújni a mikrofonba, mert hogy a pályazaja, meg amit bekiabáltak, illetlen dolgokat a szurkolók ne hallatszódjon bele. De ott ültünk tulajdonképpen a közönség között. És mondtam, hogy kezdődött a meccs, hogy tanítsa meg a szabályokat, mert semmit nem tudok. Pontosan elolvastam, de nem értem. Mi az, hogy les? És elmondta a lest, jól megjegyeztem, mi a les, és ment a közvetítés. És annyira beleéltem magam, hogy ő mondta, hogy nem tudom én, Dunai 1, les. Mondtam én ott mellette tőle nem tudom, 10-15, ez nem volt les, mondtam így, mert és eltette, hogy hagyja már abba, menjen a csába, mondta, és beleszóltam, rögtön már jobban tudtam, mint ő, aki akkor már 30 éve közvetítette, és mindenkinél jobban tudta, mi a les. És akkor a bíró, mint kiderült, nem adta meg a lest. Mondom, na ugye? Tehát nem hagytam abban, na ugye? De az a bíró hibája volt. Szóval az volt, hogy ő azért sportot, és azért az nagyon gazdagítja az életművet, viszont ő politikát nem nagyon. Legalábbis az én legjobb tudomásom szerint talán a TV hőskorában volt egy ilyen, hogy TV jelentés, az egy kicsit ilyen politikai magazin volt vasárnap esténként, de azon kívül én viszont a politikába tetemes módon beleálltam, és beleártottam magam. Ön úgy gondolta, hogy dacára annak, hogy korábban nem tudta, hogy mi a les, föl tudja szívni magát annyira, hogy ő lesz a következő Knézi? Igen, aki a következő Vitrai. Knézi is kitűnő volt, Knézivel nagyon jóban voltam, Gyulai, azért ez egy mesterhármas volt. Az önbizalom tekintetében azért el volt eresztve, ugye? Amikor elkényeztetett a sorsom, tehát 5,5 millió átlag nézőszám mellett megy mondjuk a Friderikus Show. Ítéljék ezt meg bárhogy is, utóbb 25-30 évvel a nagy okosok. De azért 5,5 millió embert átverni nem lehet, vagy nem lehet mindenkinek rossz ízlése. Szóval akkor az ember azért hajlamos beleállni abba, hogy hát ki a Jani, ha nem én. Szóval igen, akkor például biztos, hogy el voltam szállva, és önbizalom dolgában nehezen lehetett volna bajnokságot másnak nyerni, mint nekem. De úgy egyébként sokszor voltam én bizonytalan. Akkor, ha kicsit provokatívan tehetem fel a kérdést, ön szerint önnek a kelleténél több, vagy kevesebb az önbizalma? Mennyi a kellete? Tehát mi a kellete? Ami mondjuk az optimális. Na de mi az optimális? Ami, nem tudom én, egészséges. Nem tudom, ebben van mérce? Mert ha megmondja, hogy melyik könyvet üssem fel, visszajövök és válaszolok erre a kérdésre, de nem tudom megmondani. Nyilván azért sok sikert az ember, ha bezsebel, és ezt ráadásul szakmailag, ami nagyon fontos volt a közönség díjazása mellett, vagy a közönség szimpátiái mellett, hogy szakmailag is sokan azok közül alátámasztják, így vagy úgy, akik számára fontosak, akkor azért az önbizalom az bizony megalapozódik. De azért mondom, amit én kifelé mutattam, meg ami befelé volt, az igen gyakran nem szinkronban volt egymással. Miért kellett önbizalmat mutatni, ha az ember belül bizonytalan? Mert hát hát azt hiszem, hogy azért genetikailag is bennem volt. Apám egy ilyen nagyon magabiztos ember volt, rendkívül magabiztos. Egy történetre emlékszem valami okán, ment valahová. Mindig taxit rendelt, tehát ő tömegközlekedésen nem utazott, viszont nem vezetett. És megrendelte a taxit, miközben még a készülésnek az elején se járt. És a taxis beszólt, hogy ilyen kaputelefonon, hogy megérkeztem. Azt mondja az apám, hogy igen. Azt mondja, hogy csak így itt vagyok. Azt mondja, elnézést, ön busz? Kérdezte apám. Azt mondja, taxi vagyok, mint mondtam. Azt értem, de ha nem busz, akkor a taxi az vár. És ehhez képest apám 1,5 órát még készülődött, a taxi csak várt, majd apám, én is mentem vele, beült, azt mondja, itt vagyok. Mondta, úgyhogy 1,5 órát pörgött az óra. Tehát, de volt pénze mindezt kifizetni, hát, 1,5 órát várakoztatni? Akkor azért nem ilyen árak voltak. Hát ezt úgy képzel, mikor 70-es évek eleje lehetett körülbelül. Én még otthon éltem. Ezt ő davkeból csinálta? Persze, tehát ő önbizaloma, tehát ha valakitől örököltem, az biztos nem az anyám volt, hanem az apám. Tehát ilyenekre emlékszem,
busz? Kérdezte. Nem, én azt mondja, a taxi vagyok. Értem, akkor viszont vár. A taxi az vár. Ebben még egy kis krakélerség Jó, az is volt. van, persze. Tehát ezeket azért én megörököltem. Úgy gondolom. Sokat emlegeti az édesapját. Az feltűnt önnek? Nem. Most például először mondtam ebben. De most úgy általában véve, hogy interjúkat is, ahogy úgy megyünk előre az időbe, és nézem az interjúkat, vagy nem titok, szoktunk telefonon is beszélgetni, úgy emlegeti az apukáját. Igen, többet, mint bárki más. Nem tudom, lehet, hogy a lelkiismeretem dolgozza föl azt, hogy azért az életének a jelentős részében, különösebben közeli viszonyban mi nem voltunk egymással. Ez kimúlott. Hát én akkor gyerek voltam, talán rajtam is, tehát ma már tudom, hogy mit csinálnék másképpen, de rajta is, mert ő nem volt egy klasszikus apafigura, tehát nem egy ilyen családközpontú, gyerekközpontú, mint anyám. Anyám pont az ellenkezője. Anyám rajzolt egy, nem tudom, egy kispolgári harmóniát magunk köré, apám pedig ebből az első perctől kilépett, és minden estül megszegte az ide vonatkozó szabályokat. De volt közeledés a két fél között, akár gyerekkorú? Volt. Sokat olvastatott, rendszeresen olvastatott olyan könyveket is, amik szerintem a koromat meghaladták, tehát hogy nem kellett volna 10 évesen nekem, még ha lebutítottabb formában is filozófia történetet olvasni, azokat megkérdezte, megbeszéltük, tehát volt valamiféle mondjuk úgy ilyen intellektuális kapcsolatunk, de érzelmi valahogy nem. Soha nem éreztem benne azt a tüzet, amit én képzeltem, aztán vagy igazam volt, vagy nem, hogy egy apa tanúsítja a gyereke iránt. Ő szerintem a családot csak egy ilyen konvenció mentén kezelte, hogy úgy szokott lenni az embernek, hogy van családja, de alapvetően nem tartotta ezt semmilyen módon első rangúnak vagy első számúnak az életében. Nem is emlékszik olyan jelenetre, akár kisgyerekkorából, amikor úgy kifejezte volna a szeretetét? De volt, amikor magához húzott, és én kifejezetten idegenkedtem ettől. Tehát nem szerettem ezt a részét a kapcsolatunknak. Csak tőle, édesanyjával nem Abszolút, ilyen volt? anyámmal pont az ellenkezője. Nem jött rá, hogy ennek mi lehetett az eredője? Nem, valószínűleg abból ered, hogy kezdettől fogva egy gyerek leveszi szerintem, hogy mik a viszonyok családon belül. Tehát szerintem azt egy gyerek az ösztöneivel érzi. És éreztem, hogy apám eltűnt 3-4 napra, és semmi, tehát nem csajozott, elment a barátaival, volt egy ilyen, Nyíregyházán éltünk, ugye, volt egy ilyen kártyaklub, ahol sakkoztak, kártyáztak, főleg férfiak, de néha nők is, és akkor apám ott voltak vendégszobák, és akkor ott lepihent, és másnap bement onnan dolgozni, majd folytatta délután mondjuk a sakkcsatáját, és akkor nem láttuk 4-5 napig. Ő egy ilyen ellenállhatatlan svihák volt? Ellenállhatatlanon mit ért? Hogy Aki egy ilyen jó, megnyerő, nagydumás. Nagy dumás volt, jó svádályó, igen, hát ha ezt értjük rajta, igen. Úgy kidumálta magát minden helyzetből. Minden helyzetből, persze, de közben pedig azt, amit egyébként én úgy gondolom, hogy kötelességként rót rá az élet, azt nem teljesített. De lelkiismeretfordulást emlegetett. Milyen tekintetben lehet önben lelkiismeretfordulás az édesapjával kapcsolatban? Hát talán, hogy a végén, de még ez nem lelkiismeretfordulás, odáig nem érett, hogy a végén, amikor már úgy betegeskedett, én gondoskodtam róla, tehát kifejezetten úgy, hogy már nem volt közöttünk közvetlen viszony. Így elmagányosodva, elszegényedve élt akkor? A szegénységet nem tudom megmondani, hogy mennyire volt, de hogy elmagányosodva, az valószínűleg így van. És tudja, mi jutott eszembe? Van egy ember, aki ott él egymagába, nem túl biztató perspektívákkal, és nézi a televíziót. És az ő fia, mert ez a 90-es évek közepe, ha nem én jól sokat láthatott belőle, mert ő meghalt a 90-es évek közepén, és én ugye 92-ben kezdtem el. Utolsó éveket láthatta. 1-2 évet. Amikor Friderikus Sándor az ország első számú sztárja. Az egyik ilyen eltávolodásra okot adó dolog az volt kettőnk között, hogy én ugye gyerekkoromtól rádióztam, és a 168 óra akkor a rádió legnívósabb politikai magazinja volt, és abban én már 17-18-19 éves koromban dolgoztam. És néha mutattam, hogy mit csináltam, mondta, hogy nem látok benne semmi rendkívülit, ilyet mindenki tud. Na most azért azt mondja az ember apja 17-18 éves korában, hogy ez ilyet mindenki tud, vagy mit olyan egyetemre fölvettek, és viszonylag jól tanultam, és akkor kérdezte, hogy megy az egyetem? Hát most elég jól tanulok, és mondtam, hogy ilyen átlag, meg ebből ilyen jegyet kaptam meg. Hát azt mondja, ez azért olyan nagyon, remélem tudod, hogy nem akkora szó. Persze, nem is azért mondtam, csak hát az ember úgy várta volna, hogy valamiféle támasztékot, valamiféle erőt adjon az apja mindahhoz a tevékenységhez, amit éppen végez. Apám ezeket lekicsinálta. Gondoltam is, hogy így majd, ha jól megöregszem, akkor írok egy könyvet apákról és fiúkról, mert rengeteg, nagyon sok, feltűnően sok, már statisztikailag is számottevő mennyiségű barátom mesélte el, hogy
az apjával hasonló volt a viszonya. És általában fiúnak az apjával, és nem lánynak az apjával, de egy-két ilyen kivétel is van. Tehát, hogy valamiért az apák egyfajta ilyen félreértett macsóságból, vagy nem tudom miből adódóan képtelenek hangot találni a saját fiúkkal. És ez miután nagyon soknak a jellemzője, sok családnak, azt gondoltam, hogy ezt meg kéne írni. Mindazt, amit én ebben átéltem, meg beszélgetni olyan okos szakemberekkel, akik elmondják, hogy mi a megoldás ehhez képest. Önnek ez rakéta is volt egyszer mind? Tehát az, hogy bizonyítsak? Igen, valószínűleg igen. A bizonyítási vágyban biztos, hogy benne volt apám. Noha nem érdekelt már a véleménye, de legbelül egy képzelt apának, erre határozottan emlékszem, rajzoltam magamnak egy képzelt apát agyban, úgy értem, hogy milyen lenne az ideális apa-fiú viszony, vagy az én viszonyom egy ideális apával, és akkor annak én azt hiszem, hogy igen, sokat próbáltam bizonyítani. És az milyen volt ez az ideális apa? Hát az olyan, mint a normális apák. Tehát onnantól kezdve van egy-két barátom, akinek most született gyereke, és látom, hogy milyen ideálisan együttműködik a kisfiával, aki 2 éves, van egy közvetlen kollégából egy barátom, aki remekül. Tehát ahogy én képzelem, hogyha én egyszer apa lettem volna, körülbelül ezen a szinten érdemes működni apaként, ő úgy működik, és örömmel látom, hogy nem gondoltam én ezt nagyon félre, vagy nem túloztam én ezt el az agyamban, amikor ezt elképzeltem, hogy ilyen is van. De neki az apjával is pont ilyen volt a viszonya, tehát ő megörökölte, mert tanult vagy jött egy nagyon jó apa-fia viszonyból. Ez egy nagy hiátus, így utólag visszagondolva az ön életében? Nem tudjuk, hogy mi az, ami hiányzik, mi az, ami... Tehát nem gyötör. Ha arra gondol, úgy nem gyötör. Ha már azt említette, hogy ha lenne gyereke, akkor hogy lehetne bánni például egy fiúval? Az jutott eszembe, hogy ilyen családi minta esetén például önnek a dicséret, az elismerés kifejezése, az például megy? Könnyen, nagyon. Nagyon? Ahogy öregszem, egyre jobban. Már azt is dicsérem, akit nem kéne. Tényleg, szóval némi túlzása áteste való túloldalára. Abszolút megy. Abszolút megy. Örömmel mondom ki azt, hogyha valami jó, vagy amit én jónak értek. Azért ez mindig nem így volt. Nem volt mindig így, de nem azért, mert ha jót láttam is letagadtam, vannak erre példák a mi szakmánkban, aki akkor sem látja, ha egyébként látta az adott műsort. Ön ilyet nem csinált soha se? Én nem. Én ha láttam, akkor nem voltunk nagyon jóba Baló Gyurival. Nagyon hullámzó volt a kapcsolatunk. De én amikor láttam tőle valami revellatívat, én fölhívtam. Pedig hétköznapi életben, szia, hogy vagy, ennyi volt a viszonyunk. Tehát nem voltunk szorosban, azt akarom ezzel mondani. De rosszat is mond, tehát ismeretlen embereket is fölhív, és szinte eltanácsolja a szakmától. Ha ezt csinálnám, egyébként egész nap ezzel foglalatoskodhatnék főállásban, hogy nem győzném eltanácsolni, de erről is leszoktattam magam, tehát már nem törődöm. De azért elmondom, tehát akit tartok valamire, és azt gondolom, hogy kicsit itt botladozik, azzal együtt, hogy tévedhetek, mindig hozzáteszem, hogy a mi szakmánkat semmi nem méri, ez nem olimpia, vagy nem gátfutás, vagy nem tudom én mi súlyemelés, ahol mázsára vagy kilóra mérik az eredményeket. Én elmondom, hogy szerintem ez azért jó. Kéretlenül már ritkán szoktam egyébként, de dicsérni például kéretlenül is dicsérem. Jól is esik? Dicsérni? Igen. Nagyon jól esik. Rendkívül jól esik. Hogyha jót látok, én mindig egyébként, tehát azt az érzést, hogy mi az irigység, azt én soha nem éreztem. De gyerekkoromban sem, mi nem voltunk nagyon eleresztve anyagilag, ezért aztán játékokban nekem meglehetősen korlátozni kellett a vágyaimat. Tehát például nekem az volt a vágyam ilyen 4-5 éves, 6 éves koromban, hogy nem kérek játékot, csak annyit kérek anyámtól, hogy vigyen el Nyíregyháza központi játékboltjának kirakatához, és adjon nekem ott 10 percet, hogy nézegethessem. És nekem betelt azzal a lelkem, hogy én 10 percig nézegettem a játékokat. És soha nem az unokatestvérem az a földhöz verte magát, párhuzamosan éltük az életünket, hogyha nem kapta meg azt, amit kinézett. Én nem is értettem, hogy mire ez a cirkusz. Nekem betelt a lelkem a játékok nézegetésével. Szóval ilyen tekintetben mire is jutottunk? Vagy Irigység. Hogy irigység nekem szakmailag soha. Nem tudom, hogy hol jelentkezik, és milyen az az érzés. Bárkiről legyen is szó, ha jót láttam, én voltam a legboldogabb, talán boldogabb, mint az illető. Nem is tudna mondani olyan szakmai, de korosztálybéli vetétársat, akivel kapcsolatban például voltak ilyesfajta versengő érzései? Hát ki van a korosztályomban? Mondjon néhányat, csak hogy eszembe. Fiala, Bárdos, Soha. Nej György, Igen. Szénási.
Szénási azért egy kicsivel idősebb, igen, de igen. például Szénásitól mai napig oda vagyok, hogy micsoda intellektuális szakmai teljesítmény az övé. Tehát a klubrádiót javarészt miatta hallgatom, mert szerda esténként például ő adja az esti összefoglalót, tehát ő a műsorvezető, és azok a jegyzetek egy percben, amiről ott beszél, azok irodalmi értékűek, és mindig ilyen is volt. De riporternek is kitűnő. Vagy a Fiala például, én szerintem remek riporter. Egyáltalán nincs a helyén. Méltatlan, ahogy az egész szakma elbánt vele. Ebbe belejátszik persze az ő személyisége, és ezzel nem akarok most egy lavinát elindítani, mert meghallja, és akkor a lavina az görögni fog istentelen ideig. Tehát, és az én személyiségemben is bőven van, de vele például együtt dolgoztunk a rádióban egy szakaszon át, és azt én nagyon élveztem. Csináltunk például egy olyan műsort, szombat délutánokat odaadták nekünk, 20 évesek voltunk talán, vagy legfeljebb 30-asok, 30-as éveink elején jártunk. Szombat délután 3 órát kaptunk az akkori szórakoztató osztály vezetőjétől, László Györgytől, és azzal töltöttük ki, amivel akarjuk. És például ez az én ötletem volt, azt hiszem, de a Fialáé átengedem neki, hogy kiülünk a Vörösmarty térre, és ahogy ott ültek a rajzolók, tehát a grafikusok, akik portrékat csináltak a turistákról, talán mai napig is van ilyen, mi leültünk és kiírtuk egy papírra, hogy bérinterjút vállalunk. És aki megállt, és azt gondolta, hogy az ő élete vagy sorsa érdemes egy bérinterjúra, leült, és percenként, emlékszem, 100 forintot kértünk, ami hát nem volt akkor sem egy akkora pénz, és akkor leültünk, és remek emberek. Tehát nem mondom, hogy mindegyik, de mondjuk fölvettünk 10-et, 15-öt, 20-at, és abból 5 teli találat volt. És akkor arról szólt egy óra. Akkor volt nekem, vagy Fialának, vagy mindkettőnknek a Truman Capotehez egy közvetlen kapcsolata, én nagyon szerettem, mint írót, és ő csinálta azt, hogy New Yorkban a barátaival kiült egy népes utcára, ahol egy terasz volt, és akik ott eljöttek, azokat hangosan minősítették, de nem ordinári módon, de egyébként időnként ordinári módon. És hát nagyon tetszett a forma, és azt mondom, hogy csináljunk ilyet, és mi akkor a Váci utcában volt egy Ibolya, talán Ibolya nevű presszó, annak volt egy terasza, és akkor ebben a rádió műsorban élőben kiültünk, és jöttek emberek, és akkor mi duruzsoltunk a mikrofonba, mint 2 ember kötül a teraszon, és minősíti. Tehát ugyanúgy, mint a Capote csinálta a barátaival. Szóval szép emlékeim vannak Fialáról. Fiala szerintem messze alul van értékelve ahhoz a teljesítményhez képest, ami ő volt, de ez sajnos a személyisége is hozzájárul. Ha jól értem, korosztályából őt tekintette mondjuk úgy, hogy a legfőbb vetétársának? Nem, vetétársamnak sem. Mondom, nekem ilyen nincsenek ilyenek a fejemben. Nem mérlegeltem, hogy én vagyok az első, a második, vagy ő az első, én a második. Nem. Szerintem Zentai Péter például korosztályom 3 éve. 5 nyelven beszélő, kitűnő szakember, most már kicsit az őrület határán van, szoktam neki szólni, hogy ne ordítson a műsorban. Péntekenként van a Klubrádióban délután 1-től egy külpolitikai műsor, és ordít a riportalanyaival, tehát most már erre, tehát annyira elveszíti a mértéket, hogy ordít vele, de hát egy kitűnő, szakmailag nagyon képzett szakember. Szóval, vagy Rangos Kati, aki barátom is egyúttal. Hát szóval nagyon sok, soha nem éreztük. Mi olyan falkából valók vagyunk, és azt hiszem a többiek nevében is mondhatom, soha nem éreztük azt, hogy itt most egymással szembe örültünk egymás sikereinek, egész nap dolgoztunk, délután lementünk a rádió pagodájába, az volt egy ilyen össznépi gyülekezőhely, ott megbeszéltük, kibeszéltük, pletykálkodtunk, minden, majd másnap újult erővel. Nagyon jó időszak volt. Tehát ha én még álmodom ezzel a szakmával, akkor mindig, de kivétel nélkül mindig a rádió pagodájába álmodom vissza magam. Melyik minőségében volt a legjobb? Showmesterként, klasszikus virtigli riporterként, vagy mondjuk műsorkészítőként, tehát kvázi producerként, kitaláló emberként? Producerként nagyon nehéz dolgom volt, mert a 90-es években, amikor elkezdtük tulajdonképpen a újkori televíziózást, azért nem nagyon voltak szakemberek. Tehát én a show-t tulajdonképpen 4 emberként, de lehet, hogy 5 emberként csináltam. Producer voltam, főszerkesztő, én találtam ki egy csomó mindent benne, én ültem végig a gag csapattal a ilyen gagman üléseket, tehát amikor kitaláljuk a műsort, utána én osztottam ki a stábnak minden részlegnek, hogy mi a feladat, én kértem számon, én próbáltam, majd végén odaálltam is. Akkor már jóval szerényebb volt a teljesítmény ahhoz képest, mert rég belefáradtam ebbe az előkészítési szakaszba. Showmesternek messze nem
tartanám magamat a legjobbnak, sőt. Tehát abban én például Fábrinak a jó korszakát, az első 3 évét mindenek fölöttinek ítélem. De még Hajós Andrásét is remeknek gondolom. Annak ellenére, hogy soha nem tudott úgy kibontakozni, ahogy a tehetségéhez az méltó lett volna. De... Mi hiányzott önből hozzájuk képes? Hát nem volt például humorom, és erőltettem a humort. Nem, abban ha visszanézem ma, és azért visszanézem, mert ugye most fölteszünk a podcastre minden második héten a korábbi tévés műsoraimból részleteket, és visszanézem, és hogy akkor nem érzékeltem, de hogy abszolút nem volt humorom. Ma már sokkal több van, ez a korral jön valahogy. De olyan, amikor elindít egy felvételt, és mond egy poénosnak szánt valamit 94-ből, akkor lesüti a szemét, amikor hát látja? Ma már azt gondolom, nem is sütöm le, de hogy kínos. Igen? Kínos. Láttam a nyugati mintákat, és ami ott 30-40 éves beágyazottság mellett működött, az itthon kifejezetten suta volt, mert nem volt előzménye. Na én ezzel például nem számoltam, hogy ott 30-40 év készíti elő, mondjuk Gottschalknak elődei, egy csomó olyan elődje volt, akik a német közönséget megdolgozták, és a sutaság is bőven elment, mert a show az ilyen ha-ha-ha műfaj. Itt viszont ilyen nem volt, mert Antal Imre, aki ennek a műfajnak a verhetetlen királya, hogy róla is emlékezzünk, meg tényleg ő például a legjobb emberek egyike volt, és imádtam, nagyon jóban is voltunk. De tőle tanulni nem lehetett, mert az egy vele született zsenialitás, ami Antal Imrét például kibélelte. Ő nem úgy viccelt, ő neki a viccek természetesen jöttek, és a magyar közegnek megfelelően. Én pedig a nyugati mintát majmoltam, ami meg itt hagyományok nélküli volt, vagy előzmények nélküli. És akkor ebből az sült ki, mert hát nem volt olyan fejlett egyszer humorérzékem, ezt milyen finoman fogalmazom, ma már nem volt humorérzékem. Tehát az volt a baj. Ma már például, de amiben, ha a kérdésére visszatérünk, amiben én úgy gondolom, hogy a teljesítményem azért valamennyire jó volt, az a riporterség. Tehát leülök, beszélgetni, képes vagyok megteremteni azt a hangulatot, amiben a másik is, hogyha úgy belesimul, akkor ki tudjuk egymásból hozni azt a legtöbbet, amit az adott riportban, vagy riportból, ha már ezt a szakmát űzzük, érdemes kihozni. Azt én jól figyeltem meg, hogy különösen a színpadi talkshow-i idején, tehát a 90-es éveket megelőzően, tehát a 80-as években, ön hihetetlenül provokatívan kérdezett. Igen? Szinte ilyen falhoz állítósan kérdezte az embereket. Ott tartottam fejlődés történetemet. Szoktam magam ezzel mentegetni. Nem tudom. Látja ezt a fejlődés történetet? Emberileg és szakmailag is? Tehát szerintem ez inkább a kor előrehaladtával magyarázható. Tehát itt már nincs a szakmáról szó, itt már a lehiggadásról, talán, vagy remélem a bölcsülésről, inkább ezekről van szó. Szerintem szakmailag itt már ilyenek nincsenek, hogy ma már nyilvánvalóan nem provokálok senkit. Nem is olyan a kor. Az a korszak az olyan volt, hogyha provokált az ember, azzal fölfigyelteted, mert a legtöbb nemhogy nem provokált, hanem szürkén beszélgetett. Ez volt mögötte? Tehát a kitűnni vágyás? Nem a kitűnni vágyás, szerintem a kor. Sokkal inkább, amit mondok, a kor. Hogy a korban akkor lehetett, vagy ha így érti kitűnni, akkor lehetett felfigyeltetni az embernek magára. Azt azért tudtam, például a marketinget, azt én nem tudom, hogy honnan, de azt tulajdonképpen az anyatejjel szívtam magamba, mondhatnám, mert hogy hogyan az önmarketinget, hogyan kell eladni önmagamat, azt szerintem nagyon kevesen tudták úgy Magyarországon, mint Varnus Szavér azt nyilatkozta önről, hogy Magyarországon szinte világbajnoknak számít, sőt a szintét azt hiszem el is hagyhatjuk, ami az imázsépítést illeti. Márhogy az én imázsom? Márhogy Friderikus Sándor imázsépítése. Mondok egy példát. Igen? Úgy indult az egyik show, hogy egy mozivászon megjelent, ön kinagyítva értelemszerűen mögötte állt, tornyosult, majd leomlott ez a mozivászon hihetetlen külsőségek közepette, zeneszó, amit el lehet képzelni, és ott állt a sztár, Friderikus Sándor. De az nem én voltam. Hát ön volt. Nem, az nem a Belmondo, meg a Dölon volt? Olyan is volt, de ön is volt. Én emlékszem egy ilyen jelenetre. Hát maga jobban tudja az én múltam, az nem is értem, miért ülök én itt, magával is el tudna beszélgetni. Van egy ilyen Truman Capote novell, és jobb magával saját magával készít interjút. Igen. Szóval, hogy ezt ön kitalálta, és én meg is fejtettem, hogy mi lehetett az oka. A nagyságot akarta ezzel szimbolizálni. Tehát ez egy végig gondolt folyamat volt. Tehát nem létezik, hogy véletlenül kerül oda az ember a mozivászon mögé. Istenem. Hát elmondom, hogy ezzel szemben a valóság mi volt, azon mosolygok itt magamban, hogy akkor nagyon ilyen Michael Jackson korszakomat éltem. Én így emlékszem. És az időben az ember utána járna, talán össze lehetne passzítani a két dolgot. És Michael Jacksonnak volt egy olyan klipje, ahol
ki van feszítve egy hatalmas vászon, és az elején csak úgy látjuk, úgy mozog, hogy meg van világítva. Ez nekem nagyon tetszett. És a fővilágosítót megkértem arra, erről szeretnék megemlékezni, Csomós Bandiról, pár nappal ezelőtt halt meg, és egy remek szakember volt. Sokszor nem jöttünk ki egymással, de ami a szakmaiságát illeti, abban pont annyira kérlelhetetlen volt, mint én, és nagyon tisztelem, és nagyon sajnálom, mert nagyon fiatalon halt meg. Szóval Csomós Bandinak megmutattam ezt a klippet, hogy én pont ilyet akarok. De én azt nem gondoltam végig, amit most maga mond, hogy és akkor a megközelíthetetlen nagyságot, vagy nem tudom, hogy fogalmazott, hanem azt mondta, ilyet akarok. Azt mondta, te figyelj, ez a legdrágább bérelni katonai, úgy hívják, katonai reflektorokat. Mondom, Bandi, pénz nem számít, jöjjenek a katonai reflektorok. És katonai reflektorokat állítottak be, a stúdióba alig fértek el, mert ezek óriásiak, tehát terjedelmi, akkor mondjuk ez a 90-es évek közepén körülbelül. És akkor így következett az be, és aztán utána már a kritikusok, meg például maga, az utókor gyermeke, ezt így magyaráz, hogy a megközelíthetetlenség, a nagysága, nem tudom én mi. És valóban hát a látszat, vagy az üzenetértéke valami ilyesmi lehet. De azért erre rájátszott Sándor, nem mondja. Hát, de érti, hogy volt? Ezt most értem. Én akartam, hogy legyen nekem is egy olyan, mint Michael Jackson. Egyébként ez mindig így volt. Tehát én Amerikát rajzoltam magam köré örökké. Tehát amikor leülök egy asztalhoz beszélgetni, nekem az fontos volt, hogy az pont olyan asztal legyen, kivágását tekintve, mint a Larry Kingé volt. Mert jártam Larry Kingnél is, mindenkinél jártam Amerikában, sőt, hát úgy találkoztam számos távolról tisztelt idolommal az amerikai televíziózásból, hogy akartam találkozni. Ide vonatkozóan 2 jó történetem is majd elmondom, ha nem felejtem el. Szóval, hogy akartam. Mikor mutatták, hogy egy ilyen háromszögű asztalt rajzoltak, mondtam, nem, pont olyan alakja legyen, mint Larry Kingnek. És ezt rangos fejtette meg, azt mondta, mert ilyenkor te Sanyi Kinget játszod. Tehát, hogy te ilyenkor úgy, és tényleg így van. Akkor én azt gondolom, miután nem adatott meg, csak távolról, hogy nézhettem az amerikai tévét, hogy készül, és azt kell, hogy mondjam, hogy ott, amit tévének neveznek, az valami egészen más, mint amit itt tévének neveznek. De szívem szerint, ha csak egy asszisztensi szerepkörben is, vagy szerkesztő szerepkörében is, az ott dolgoztam volna. Tehát ott lett volna nekem igazán, és nem kellett, hogy tévéképernyőn legyek, hanem azt a profizmusnak egy láncszeme lehetek. Én már azért mindent odaadtam volna. Azt kibírta volna, hogy papírokat fénymásoljon? Nem, hát azért nem csak annyi a papír fénymásolás, része vagyok annak a gépezetnek, ami a végén fölépül és tökéletesen működik. Most ne illessük, hogy ez mennyire pozitív, mennyire negatív, milyen hatás van. Szóval abszolút. Tehát nekem ez nagyon fontos volt, és folyamatosan, ha egy műsort láttam, akkor én ezt meg akartam úgy csinálni, hogy még díszletében is pont olyan legyen, mint amilyen az amerikai eredeti. Fájt is, hogyha azt mondták, hogy ez koppintás? Azt hiszem, inkább büszke voltam rá. Hát hiszen ez volt a célom. Azt mondta, hogy 2 történetet el akar mondani, amerikai televíziózás. Ja, hogy a nagy televíziósok, igen, hogy az talk show műfaját tudja, ki találta ki? Múltkor is kérdezte, és nem emlékszem rá, sajnos. Egy Steve Allen nevű pasi, igen, aki magát ezt, hogy színpad, és leül 2 ember beszélget, ez ő volt Amerikában az első, aki kitalálta. És én ezt olvastam a 90-es évek elején. De hogy miért akartam találkozni vele, nem tudom meg, csak hogy lássam a szakmának azt a nagyját, aki ezt a műfajt, amiből aztán én hosszan éltem, kitalálta. New Yorkban vagyunk a kolléganőmmel, egy esős nap, unatkozunk a szállodában, menjünk ki állításán, mondom, Dorottya, menjünk inkább, nézzünk meg egy showfelvételt. Ott New Yorkban sok ilyen talkshowt vettek föl a 90-es évek közepén, és a legunalmasabbra volt hely vagy jegy, egy Sally Jessy Raphael nevű, még mindig emlékszem, öregasszonynak a talkshowra, halál érdektelenül csinálta, tehát ha valamit nem kellett megtanulni, Sally Jessy Raphael biztosan nem. Hát akkor ma már csak annak van felvétele, menjünk el oda. Ráadásul ide a szállodánktól nagyon, nincs nagy távolságra, mit tudom én, taxival 10 perc volt, gyalog meg 20 perc, közel volt. Gyalog elmentünk, szemerkélt az eső, beültünk, bejön a műsorvezető. Hölgyeim és uraim, a mai talkshow a szép és hosszú házasságokról fog szólni. Ehhez 3 sztárpárt hívtam meg, és az egyik Steve Allen és felesége. Ez nem lehet. Majd kijön egy ilyen 85 éves bácsi, aki hát korban stimmelt, mondom, ez a Steve Allen, Dorottya, hát ezzel nekem beszélnem kell. Természetesen lement a felvétel, és utána ilyen felvigyázó őrök állnak a színpadhoz azonnal, tehát hogy senki meg se közelíthess. Hát én törtem át ezeket, tehát ilyenkor vagyok ilyen enfanteri, nem érdekelt, de lefogtak, és nem mehettem oda. És mondom, nem tudok beszélni Steve Allennel, amikor erre vágytam már 15 éve. És akkor
Végül is nem tudtam, ez a lényeg. Szakad az eső, gyalog megyek vissza a szállodába, nem baj, csupa ázottan, tehát és visszaérünk a szállodába, mondta, menjünk el enni erre a szomorú történetre. És bemegyünk a étterembe, és egy asztalnál ülnek. És ott ül, mert ő közben autóval visszaért, Steve Allen és a felesége. És kiderült, hogy ők ugyan Los Angelesben élnek, de New Yorkban ugyanebben a szállodában laktak, mint mi, ugyanis ez a szálloda volt a szponzora a Sally Jessy Raphael show-jának, érti? És akkor már odaültünk, és mindent végigbeszéltünk. Ilyenkor átmegy rajongóba? Hát abszolút. Tényleg? De jó, ez azért, amit mesélek, 25 éve volt. Ma már nem tudom, hogy ugyanilyen rajongó lennék, de lehet, hogy igen. No, de vissza oda, hogy azt mondja, hogy nem volt ez annyira tudatos ez a legendagyártás, vagy túlzásoktól sem mentes külsőségek bemutatása. És arra rájött, hogy miért szeretett sztár lenni. Mert valahogy azért az megfigyelhető, hogy nagyon az akart lenni. Van egy-két olyan nyilatkozata is, hogy én... Ez a mondatom, igen, ez a rádióban ott ültünk, ahogy mondtam, a pagodába délutánonként, és akkor ott beszéltem, és elnéztem a messzibe egy adott napon, és azt mondtam, hogy gyerekek, én nem is sztár akarok lenni köztetek, és akkor majd felcsillantak a számák, hogy mit beszélek én, hanem legenda nektek. Na hát ettől aztán mindenki padlót fogott, és voltam ehhez képest 23 éves, hogy honnan jöttek ezek az ihletett pillanatok, nem tudom. De a sztárság nyilván egy vágyott dolog volt, de amikor ennek a hétköznapi részét éltem végig mondjuk a 90-es években, tehát a Friderikus Show csúcskorszakában, akkor meg nagyon szenvedtem. Tehát sikongatások az utcán, vagy hogy ellopják a lábtörlőmet már 6. alkalommal egy hónapon belül, és folyamatosan csak vesszük a lábtörlőket, majd eltűnnek a lábtörlők. Imponált azért. Nem volt az. Annyira nem volt jó. Én mindig azt mondtam, de lehet, hogy ez már egy későbbi korszakom, hogy tulajdonképpen 2 fejjel kellene születni, vagy legalábbis lehetne kapni lecsavarható emberfejet, az olyan jó lenne. De itt a tévében ezzel vagyok, majd lecsavarom a felvétel végén, és egy másik fejjel lépek ki az utcára a hétköznapi életembe. Legjobban egymagába érzi magát. Az sem igaz. Van, amikor nagy társasággal. Van egy nagy társaságunk péntek esténként, remekül feloldódunk, nagyokat röhögünk. Tehát ez pont úgy élek, mint bárki. Tehát nincs ebben még, hogyha a legendagyártás, vagy nem tudom én mi a legendárium egy kicsit másfelé is mutatja a fókusz. Szóval én szerintem minden tekintetben normális vagyok. Mert azért az úgy kialakult önről, hogy ő megközelíthetetlen. Hát ezt nem tudom, hogy mi alakította ki, de hogy ehhez aztán tényleg nincs közöm, az biztos. Mert hogy kell azt csinálni, hogy megközelíthetetlen legyek? Könnyen enged embereket közel magához? Akit én akarok, igen. Hát nyilván mindenkinek a szűrője a saját szűrője. Mi az ismérv? Annak, hogy igen vagy sem? Bármi lehet. Hát lehet az egy szakmai ismér, vagy ha nem szakmai, akkor mert érdekel, mert az illető személyisége. Most megismertem például egy filmrendező lányt, 20 éves lányról van szó, ezt majd a beszélgetésünk után bemutatandó új image filmünket, a Friderikus Podcast új image filmjét ő rendezte, és olyan lenyűgöző személyiség, hogy kifejezetten magával ragad. És érdekel minden. Valószínűleg riportalany is tesz, hogy ne név nélkül beszéljek róla, Mazzag Izabellának hívják, most végzett a színművészetén, és annyira egyedi a világlátása, ezzel együtt a gondolkodása is természetesen, hogy magával ragadott. Bármi okozott önnek annyi örömet, mint ez a szakma? Azt hiszem nem. Bárki időnként okozott, természetesen, tehát mitől az anyámmal való együttműködés, egy-egy barátommal való mai napig tartó együttműködés okoz jó pillanatokat, de tartós olyan örömöt, mint amit ez a szakma adott, az azt hiszem semmi nem tudta, még csak alulról sem érinteni. És lehet, hogy nagyon sablonos a kérdés, de tudja azt definiálni. Akár nekem is, aki ugyanezt a szakmát művelem, de lehet, hogy egy átlagembert még jobban érdekel, hogy milyesfajta örömet okoz önnek mindez, amit semmi más nem tud kiváltani, vagy akár csak megközelíteni. Másodpercek töredékei, vagy talán másodpercek. Tehát egy-egy pillanat, amikor úgy érzi az ember, hogy ez most megvolt, ez most jó volt, ez most úgy állt össze, hogy szerettem volna. Sok ilyen nem volt egyébként, de ez hozta. Tehát ilyenekre emlékszem érzésben. Nem tudnám már fejlődni, mely pillanat volt az, ha most azt kérdezni. És ez valahogy úgy összeáll egyszer csak, hogy amit csináltam, az úgy együtt van. 63 éves vagyok, 64 leszek az idén. Erre az életkoromra elkezdtem 13-14-15 évesen ezt a pályát. Ez alatt az 50 év alatt a dolgok nagyjából úgy alakultak és olyanná lettek, amilyenné én reméltem,
mondjuk amikor már kicsit tudatosabban közelítettem ehhez az egészhez. És ez nekem elég. Ez rengeteg kaland, rengeteg történet. Tehát az én mozim, ott biztos csináltam 100 filmet, 100 ember 100 történetéről, legalább 100-at. Mindegyike itt van bennem. Tehát olyan furcsa, hogy amikor most fölidézem az archívumot YouTube-ra föltöltve, hogy mind Madárka története, a Sajtos Noémi története, amik csak címek, és nem kell, hogy magának mondjon, bár maga szerintem jobban ismeri, mint én. Láttam ezeket. Láttam ezeket, reméltem is, hogy megerősít. Ez mind itt él bennem, érti? Tehát mind valahogy úgy él bennem, hogy ezek, azt szoktam mondani, hogy szerintem azért vagyok belülről ilyen gazdag, mert ezek mind-mind valahogy belém költöztek, és ezért nagyon jó. Na, ha megkérdezi, miért jó ez a mesterség, ezért. Mert annyi ember, annyi története, annyi tanúsága, annyi rétege, annyi fájdalma és öröme ott van az emberben, mert ezekbe bedolgoztam magam. Én nem csak oda mentem előkelő idegenként, aztán kinyitottam a mikrofonomat, meg a kamerámat, és megcsináltam, hogy hazamentem, és elfelejtettem. Nekem Binder Györgyi története, aki 21 néhány éve a saját gyerekét kénytelen megölni, mert a kislány egy olyan gyógyíthatatlan betegségben szenved, ami rengeteg fájdalommal jár, és kéri az édesanyját, hogy ölje meg, és egy adott napon rászánja erre magát az asszony. Ez itt él bennem elevenen. És ezért nagyon-nagyon jó az a mesterség, ha valaki ennyi műfajba ilyen mélyen belekóstolt, mert akkor nem csak egy ilyen futókapcsolat, ahogy ezt szokták mondani, hogy jaj, most itt villogtam, most, mint ezek a maiak, ezek a kis fiatal emberkék, ezeknek ez soha nem fog összeállni természetesen, és nem megkockáztatom, hogy azt gondolom, hogy 10 év múlva messze más pályán lesznek, mert nem ez fogja őket érdekelni, mert soha nem volt az övék, soha nem dolgozták be, soha nem csinálták ezen a nívón, soha nem ilyen szerteágazóan, és akkor az egy más foglalkozás már. Szóval nekem ez adott örömet, hogy az életet ennyi módon tudtam élni. Liv Ullmann önéletrajzi könyvébe fölidéz egy történetet, hogy kérdezi tőle a riporter, hogy milyen érzés ennyi díjjal, ennyi elismeréssel együtt élni, és a Liv Ullmann elgondolkodik, és azt mondta, hogy az a baj, hogy a díjakkal és az elismerésekkel nem lehet este otthon beszélgetni. Hogy ilyesfajta ellentétpár van az ön fejében, hogy igen, ez a része, ez teljes, ott van egy szinte hasonlíthatatlanul gazdag televíziós vagy riporteri életmű, de ennek azért valami hiánya biztos, hogy keletkezhetett. Nem, nincs. Ami nincs, az nem hiányzik. Ez a nagyon egyszerű népi bölcsesség a válaszom erre. Ami nincs, az nem hiányzik. Hát hiszen nem tudom, hogy azzal együtt esetleg teljesebb lenne. Nekem van gyanúm rá, hogy nem lenne teljesebb az életem. Szomorúbb lenne, ha sok minden kimaradt volna a televíziós pályafutásában? Szerintem 1000-szer. Tehát ha én nem tudom mindazt megcsinálni, amit magamnak kitűztem, és ezeket tényleg tudatosan tűztem ki, hogy a következő 2 évben, 3 évben mit akarok módosítani, hogyan akarom megcsinálni ezt vagy azt a műfajt, vagy kipróbálni. Ha ez mind nem lenne, én szerintem sokkal inkább elégedetlen ember lennék, mint így. Nekem tényleg nem hiányzik semmi az életemből, és nincsen magány. Semmi ilyesmi nincsen. Én tökéletesen harmóniában vagyok önmagammal. Hogy mennyire fontos önnek ez a szakma? Mondok egy picit bizarr történetet. Ez mondjuk azért, hogy maga mondja, mert magának legalább olyan fontos, ez pontosan így van. Tehát, hogy kérdezi tulajdonképpen Zuru a Hurút, hogy hogyan legyek Huru, ha most még Zuru vagyok, ez jó pofa. Nekem már annyira egyébként nem fontos, mint mondjuk 3 évvel ezelőtt volt. Tehát én azért érzem annak a lecsapolását egy picit. Tehát azt nem tudom, mi lesz ennek a végpontja. Ez rossz egyébként, de valószínűleg ebben benne van a kor. Tehát kicsit fölmentem, benne van a korszak, hogy már ez a pálya, amit mondtam valamikor 1-2 órával ezelőtt, ez a pálya sajnos, mint minden, megy lefelé. Nagyon-nagyon nagy sebességgel megy lefelé, és akkor már az ember, ha nem érzi a saját fontosságát, ha nem érzi azt, hogy ő ehhez hozzátesz, hanem csak minden nap egy téglát rak mellé, de ez nem épül valamivé, akkor az ember hajlamos arra, hogy azt mondja, hogy hát lehet, hogy ez mégsem az, mint amire gondoltam. Tehát hamarabb jól lakott, mint ahogyan egyébként fölépítette azt, amit mondjuk még 5-10 éve remélt vagy gondolt. Ki köszönhet többet a másiknak? Ön a televíziózásnak, vagy a televíziózás önnek? A televízió szoktam, hogy ott van, ahol én vagyok, most például itt, de hogy ki köszönhet többet? Én nagyon sokat köszönhetek, nem a magyar televíziózásnak, hanem a nemzetközi televíziózásnak. Rengeteg mindenre tanított, rengeteg mindent mutatott, rengeteg példát adott, és a magyar televíziózásból azok a személyiségek, akikről megemlékeztünk a beszélgetés első részében, ők is ehhez nagyon sok
nagyon nagy mértékben hozzájárultak. Akkor máshogy kérdezem, kinek volt nagyobb szüksége a másikra? Önnek a televíziózásra, vagy a televíziózásnak önre? A televízió nevében nem tudok beszélni, de a magam nevében igen. Nekem nagyon nagy szükségem volt a televíziózásra. Az lett a közegem, az lett az én előfordulásom terepe. Azon már morfondírozik, hogy mi lesz akkor, ha egyszer nem interjúkat fog készíteni? Ennek van határa? Szerintem nincs. Hát egy belső igény vagy csömör. Szabhat ennek De gátat? miután csömör még nem ért el, és szerintem már nem is fog, legfeljebb az ember lejjebb hangolja magát. Tehát nem akar csinnadrattás izéket, hanem csak ilyen beszélgetéseket, és az se túl sűrűn. Tehát azt, hogy most minden 2 hétben megcsinálok egyet évit, tehát 25-öt körülbelül, az azért nem teszi próbára az ember idegrendszerét, vagy nem tudom én miért. Tehát jól el vagyok ezzel, szépen, ezt is megtanultam, hogy kell ezt lecsengetni. Ebben is különböző példákat néztem, nem magyarokat, hanem külföldieket. És e tekintetben jó úton járok, hogy kell ezt lecsengetni. És hogy kell jól? Így, hogy most csinálom. Tehát, hogy az, hogy bejön a YouTube, ezt azért nem gondoltam, ez azért utóbbi 3-5 év terméke, amikor ilyen széles körben vált, hogy mondjam, foghatóvá, elismerté, és a közönség számára is érdekessé ez a műfaj, de olyan nagyon anyagilag semmi nem szorít arra rá, mondjuk, hogy én dolgozzak. Meg vagyok egyébként munkanélkül is, de egy után viszket a tenyerem, és akkor azt mondom, hogy 2 hetente belefér. Azért azt elismerem, hogy nagyon tudatosan éli az életét. Beosztom például napjaimat, ez igaz, tehát még az is benne, hogy mikor ébredek, plusz-minusz fél óra, igen. Tehát nem aludhat tovább? Kell egy nem, szabad nem napot aludhatok tovább. Nincs szabad napom. Nincs szabad nap? Nincs, minden nap valami feladatom van. Tehát, de tehát hajnali 3-4-nél korábban nem fekszem le, és azért olyan fél 10 körül már nyitogatom a szememet, mondjuk 4-5 óra alvás, és akkor még utána egy picit visszapihenek, 11-kor belelendülök az életbe, és be van osztva. Nekem még az is be van osztva, hogy meg fog lepődni, de ezt nem tudta honnan kifürkészni, hogyha telefonálok. Hány percet száll rá? Ezt tudja? Szóval hogy hány percet száll. Néha túllépem, például magával beszélgetek, oda, hogy Kadarkai 11,5 perc, tehát eszembe 30-40 percet időnként egy órákat is beszélünk. Igen, elbeszélgetünk. Olyankor nagyon kapkodok, és utána mit húzzak ki a napból, hogy még nagyjából mérlegem rendben legyen. A hedonizmusra maradt és marad ideje? A hedonizmus van mit ért? Társasági élet, szórakozás, mulatozás. Persze, az van. Mulatozás már nincsen. Régen volt. Az éjszakában péntekenként le kellett vezessem a hetet, volt a vacsora, sokakkal, 10-12 emberrel, és utána előállt a taxi, és akkor még az éjszakába itt-ott előfordultam, beleszagoltam a levegőbe, hol ezt ittam, hol azt ittam, hazatértem. Mit ivott általában? Hát sok mindent. Volt egy olyan korszakom, amikor bejött a Red Bull, és akkor Red Bullt viszkivel. És akkor azt imádtam, nagyon jó volt az íze, és akkor olyan jó, kapatosan, de azért tudtam, hogy merre van a haza. De ilyenek már nincsenek, tehát már nem iszom például, nincsenek káros szokásaim manapság már. Ez is úgy elmúlt olyan 8-10 évvel ezelőtt. Az jutott eszembe, hogy volt-e ön igazán mondjuk mélyen? Tehát talajvesztett, kétségbeesett, kilátástalan? Volt olyan, de ez legfőképpen olyan helyzetekben volt, amiket magamnak idéztem elő. Tehát például, amikor kirúgtak 2004-ben vagy 2005-ben a magyar televízióból, és a szólásszabadság akkor az, hogy mindenem volt, és nagyon meg is alapozta a saját hírnevét, 1,2 millió néző nézte, mint heti politikai magazinműsort. Adott egy nagyon erős interjút a Népszabadságnak, és a tévé elnöke úgy döntött. Igen, hát én a tévé elnökét ebben jelentősen bíráltam, és akkor összehívott egy ilyen demokratikus etikai bizottságot, soha nem voltam a tévé belső munkatársa, tehát etikai bizottság, mint olyan nem dönthetett a sorsom felett, de döntött, és akkor kirúgtak. És akkor azért ilyen alkalmakkor mélyre kerültem, de rúgtak ki a rádióból is, és akkor is mélyre kerültem. Olyankor milyen? Hát olyankor érdekes, 1-2 napra elvonulok, rosszul érzem magam, és kilátástalan, ilyen már persze rég volt, kilátástalannak érzem a sorsomat, majd fölszívom magam, és 3. napra elmúlik, és mindent ugyanúgy folytatok. De eladdig, az alatt a 2 nap alatt, akkor minden sötéten lát? Igen, akkor azt gondolom, itt a vége, megtervezem az életemet valahol másút, valahogy más körülmények Jó, már a között. disszidálást fontolgatja. Hát, ha nem is a disszidálás, de szóval igen, hogy nem. Ezt abba hagyom, és nem kell ezt erőltetni. Ez főleg egy jellemző például, amikor gyerek voltam, gyerekriporter a Nyíregyházi Rádióban, ott a rádió vezetője folyamatosan azt bizonyította be rólam, hogy pályaalkalmatlan vagyok. Tehát bármit csináltam, egyrészt alig állt szóba velem,
tényleg ott egy ilyen 15 éves gyerek, 16 éves gyerek sertepert élt, ma már el tudom képzelni, hogy folyamatosan csak útban volt, vagy láb alatt volt. És akkor úgy is bánt velem, tehát üzente a szerkesztő, hogy ez nagyon rossz. És egyszer írtam, ő mezőgazdasági szakriporter volt, nevét nem akarom mondani, pedig emlékszem rá. Hosszan nem esett az eső, tehát asszály volt, és utána az esőről én írtam egy jegyzetet. Ne kérdezz, hogy milyen volt, valószínűleg bugyuta. De ő, mint mezőgazdasági szakriporter, úgy érezte, hogy a saját területére én idegenként vadul belovagolok, és beszélek össze-vissza az eső fontosságáról, miközben az ő dolga lenne. És azt mondta, hogy na most akkor itt a vége. Tehát köszöni az eddigi tevékenységemet, de többet ne jöjjek. És kérdeztem, ezt most komolyan mondja? De nem voltam munkatárs, csak ilyen külsős kis gyerek, aki bejárta, és minden nap valami kis pöttyöt csináltad. Azt mondta, abszolút komolyan, soha többet nem akarom látni. És akkor hazamentem, az egész utat végigbőgtem, iszonyúan tönkre voltam, magam alá kerültem. És reggel, mint a főnix, fölébredtem, és azt mondtam, hogy de hisz miért nem mennék be? Hát akkor provokálom. És bementem másnap. Tehát nem az, hogy vártam 3 napot, amíg szépen, hogy mondjam, a seb kicsit összezáródik, és kevésbé lesz eleven. Nem. Én még benzint locsoltam a sebbe, mert bementem. És akkor meglátott, és mondtam, hogy azt gondoltam, hogy nem gondolta komolyan. És akkor már nem szólt hozzám, mert látta, hogy hát ez egyszerűen kezelhetetlen vagyok. Szóval, és akkor magam alá tudok kerülni, de ma már azért ilyen nincsen, ma már a saját uram vagyok, vagy hogy mondjam, saját magam helyzetét, saját magam életét kézben tartó ember, aki maga dönt arra, hogy mit csinál, mikor csinál, tehát sehova nem vagyok elköteleződve, és ez a szabadság, ez a függetlenség, ez rendkívül jó állapot. Nehéz embernek tartja magát? Azt hiszem, hogy nem egyszerű, de ma már ez is egyszerű velem. Tehát valamint nap részt vettem egy forgatáson, az Ibics film forgatásán, amit majd a végén bemutatunk, és következőképpen alakult a dolog. Hangstúdióba föl kellett mondani egy belső hangnak minősülő dolgot, és elmentem a stúdióba, fölmondtam 5-től fél 6-ig, amit kellett, és utána átmenni egy másik helyszínre, ahová megérkeztem fél 7-re este, és éjjel 4:45-kor került rám a sor. Na most hát azért ilyet 10 évvel ezelőtt, hogy nekem fél 7-től 4:45-ig egy székben kell ülni, és várni a jelenésemet, hát ilyenre nem emlékszem, hogy volt-e példa, és akkor gondolkodtam, hogy most akkor balhét csináljak, mert 1 órán át volt mit olvasni, de a második és az 5. óra között már nem volt mit csinálni. Mérlegelte, hogy kéresse a... Igen, hogy most akkor mondjam azt, hogy gyerekek, de hát én már azért ahhoz öreg vagyok, hogy idejövök fél 7-re, és majd 5-6 óra múlva kerülök sorra. Hát akkor szerveztétek volna úgy, hogy éjfélre kell kijönnöm, és éjfélre itt vagyok, és 4:45-től megcsinálom, és utána is még 2 órán át kamera kering körülöttem. Tehát ülök egy székben, hol pofán világítanak, hol oldalról világítanak, megjelenik egy léggömbös ember, tehát az egész nagyon abszurd, de nekem nagyon tetszik, ám de 5,5 órát vártam, vagy 6-ot a jelenésemre. És szótlanul. Tehát annyira büszke voltam, azt hiszem aznapi teljesítményemből erre voltam a legbüszkébb. De mekkora erőkifejtés kellett, hogy ezt az elején sok, tehát fél óráig azért, hogy mondjam, fokozódott belül a mindjárt kitörhetnék vulkánja, de aztán valahogy úgy visszafogtam magam, és képes voltam higgadtan, szó nélkül. 4:45-kor mondták, most akkor eljött az én időm, befáradtam a színbe, végigültem azt a további 1,5-2 órát, és 2:30-kor hazahajtattam. Azon gondolkodik-e, vagy gondolkodott-e, foglalkoztatja, hogy mi marad ön után? Nem nagyon foglalkoztat, illetve olyan szempontból foglalkoztat, hogy amit csináltam, azt szeretném egyben látni. Mert nem szeretném, hogyha úgy idéznének tőlem, hogy ami éppen van. Nem mintha a saját jelentőségemet nem tudom én mire becsülném, de végül is azért, amit összehoztam, az nem kevés. A saját értékrendje szerint ön mire vitte? Mondjon akkor lehetőségeket, és kiválasztom, hogy ne intézzem el ennyivel. Magyar televíziózás, vagy interjúkészítés egyik, ha nem legnagyobb alakja. Egyik alakja, legfeljebb így minősíteni. Egyik alakja? Nem tudom, hogy ma már, miután ezt is megbeszéltük, nincs mérce, nem sportteljesítményről van szó, bár ott is a doping már nagyon sokat levon a teljesítmény értékéből. Ezért aztán nem tudom megmondani, hogy ki a legnagyobb alakja. A legnagyobbat meg tudom mondani, az biztos, hogy a Vitrai. Utána nem tudom megmondani, hogy és nem is érdekes már szerintem. Valaha azt akartam, igen, hogy na majd én leszek a leg. Ma már azt mondom, hogy bőven beérem annyival, azért vagyok ilyen nyugalmi állapotban, mert megtettem. Mennyiségileg mindenképpen megtettem, hiszen egész életemben 50 éven át dolgoztam. Ez engem nagy megnyugvással tölt el.
De hogy ezt most, ahogy az archívumot csináljuk, és az archívanyagokból szemezgetünk itt a podcast YouTube csatornájára, ez egy ambícióm, hogy itt föltegyem azokat, amik nem is feltétlenül, nyilván azokat is, amiket én nagyon jónak tartok, vagy fontosnak tartok, meg azokat is, amik azért nagyjából lenyomatában mutatják, hogy mi mindennel foglalkoztam. És ez annyi mennyiségű anyagunk van, hogy 3 évbe is bele fog telni, amíg föltesszük mindegyiket, és akkor az tekinthető már egy ilyen, hogy mi marad utánam kérdésre válasznak, a YouTube archívum. Ön gondolkodott-e azon, hogy az egy szó, ami úgy jellemezni, vagy testamentum, az mi lenne? Ami úgy eszébe juthat esetleg az embereknek majd jó sokára Friderikus Sándorról. Talán az, hogy ez egy szenvedélyes pasi volt, egy szenvedélyes televíziós, a szakmát szenvedélyesen szerető. Azért ez a pillanat műfaja, amit mi csinálunk, és általában minden egyre inkább. Tehát már a mozi sem az, a játékfilm sem az opera sem az, a sportteljesítmény sem az. Tehát, hogy valahogy, és ezzel nem magamhoz húzom le ezeket az általam is egyébként sokra becsült műfajokat, hanem mert ilyen lett a világ. A sok impulzus, ez a kaotikus világ, amiben élünk, ez ma már nem teszi megismételhetetlenni az életeket, vagy az embereket. Ennyi volt. Nekem biztos, hogy csak jó származott belőle, tehát hogy egy globális összegzést kell adnom magamnak, azt mondom, hogy én így voltam boldog. Boldog egyébként meg úgy hétköznapi értelemben nem igen tudok lenni, mert szoktam mondani, hogy a boldogság az egy születési rendellenesség. Olyan ember nincs, aki boldog, csak legfeljebb azt hiszi. Egy-egy másodperce, vagy egy-egy futó pillanatra lehet az ember boldog. De engem, ha az a kérdés, hogy mit töltött el jó érzéssel, és mi marad utána, azt mondom, én jól éreztem magam nagyon a bőrömbe, és pont azt csináltam, amit szeretek, és pont úgy, ahogy szeretem. Mi kell ennél több? Hát legyen ez, tartson ez jó sokáig, ezt kívánom. Rám, de szerintem a szakmában nagyon sokakra számíthat, majd sok-sok év múlva, hogy emlegessük. Amikor már nem leszek, ez biztató, igen. Én a magam részéről nagyon köszönöm, de egy kellemes kötelezettségemnek hagy tegyek eleget. Mert ugye igen. Hát nézői kérdések is vannak. Igen, küldtek be sokan nézői kérdéseket, még mint a bevezetőben mondtam, félre is értették, mert azt hitték, hogy a szakértőktől lehet kérdezni. A Sándornak szóló kérdések legjava, így szól, Örkényi Péter például arra kíváncsi, hogy mi a szakma, mármint az újságíró szakma véleménye a mostani munkájáról, igazából az érdekelni őt, hogy milyen sajtója van a minőségnek. A minőségnek röviden szólva a kérdésen nincsen sajtója, és ezt nem is lehet már Magyarországtól vagy a magyar sajtótól várni, mert ahogy mondtam, a viszonyítási pontok megszűntek, és nem tudják mihez igazítani. Szubjektív benyomások vannak, írnak jót, rosszat, de nincs jelentősége sem egyiknek, sem másiknak. Azt kérdezi Matányi Zoltán, több kérdést is föltesz, az elmúlt 1 évre visszatekintve mi az, ami nagyobb kihívást jelentett, mint amire számított? Gondolom a podcastre gondol. Mi az, ami nagyobb kihívást jelentett? Ami meglepte, igen. Hát meglepett az, hogy lehet normális hangon beszélni. Lehet komoly tartalmat is közzétenni. Nem kell hülyének tettetni magam, nem kell bohóckodni, hanem lehetek az, aki vagyok. Mi a következő megoldandó feladat, ami jelenleg is foglalkoztatja? A podcasten belül sokfajta tervem van, tehát hogy milyen fajta sorozatokat szeretnék indítani, például egy jövőbe tekintő sorozatot, az egészségügy 10 év múlva, az autóipar 10 év múlva. Bennem folyamatosan ott van a megújulási vágy, tehát hogy mivel lehet még többet és még többet adni, és erre van azért néhány elképzelés, amit csak azért nem mondok el, mert esetleg itt ül maga is elviszi. Én nem szoktam soha senkitől. Érdekes lenne látni, hogy a Friderikus Podcast célközönsége mely országokból ő 10 szeretne hallani, nézi és hallgatja a tartalmakat. Ezt nagyjából, sőt, konkrétan is tudjuk, mert a YouTube vezérlőpultja, ha oda belehelyezkedem, megmutatja, hogy hány százalékban és kik nézik. Legtöbben Németországban, Ausztriában, Olaszországban és Amerikában nézik a podcastet, de összesen egyébként 18 országban, míg az Egyesült Arab Emirátusokban is van a nézőinknek 0,7%, ezt megjegyeztem erre készülvén. Tehát, hogy bőven vannak. Az össznézőinknek durván 25% az külföldről nézi, természetesen magyar, csak külföldön élő magyar. Az nagyon tekintős. Minden 4. néző. És az is érdekes, amin megdöbbentem, én azt hittem, hogy ennek a műfajnak, ennek a hangulatnak, ennek a komolyságnak idősebb nézői vannak. És nem. Képzelj, hogy a nézőink 63-65%-a a 28 és a 48 közötti korosztályból kerül ki.
Tehát, hogy tulajdonképpen két korosztály is, mert ezek föl vannak darabolva, két korosztály is adja a nézőink majd kétharmadát. Végezetül Varga Máté egy elég hosszú kérdést intézett Sándorhoz. Engem rendkívül foglalkoztat a társadalmunkat sújtó hatalmas polarizáció, az a szakadék, amelyet a politika vájt korosztályok, családok és barátok közé. Én mindezt a vita és a kommunikáció hiányából származtatom, de mélyebben talán maga a polgárosodás hiányát érzem társadalmunkon. A kérdésem ehhez kapcsolódik, podcastjével nem kívánja-e ezt a polgári vitakultúrát valahogy visszahozni a köztudatba úgy, hogy egy asztalhoz ültet generációs ikonokat, akik az élet sodrásában külön oldalra kerültek, de képesek és hitelesek arra, hogy emberien vitatkozzanak értékválasztásaikról. Példaként én szívesen meghallgatnék egy beszélgetést, ahol Bródy János és Szörényi Levente beszélget a zene és a politika kapcsolatáról, ahol Asser Tamás vitázik Vidnyánszky Attilával a magyar színházkultúráról, ahol Fábry Sándor beszélget Bödöcs Tiborral a politikai humorról, ahol Parti Nagy Lajos beszélget Bereményi Gézával a kurzusokhoz dörgölőző kultúráról. Ön képes lenne arra, hogy ezeket a vitákat megszervezze és vezényelje, írja Varga Máté. Túlbecsül engem Varga Máté, attól tartok, ugyanis nem hiszem, hogy az itt felsoroltak közül is legalább 2-3 leülne a másikkal, tehát a ellenpárjával. Szerintem erre van igény. Hogy igény van, az egy dolog, de ha nem ül le, akkor nem tudom megerőszakolni. Én vélelmezem, hogy lenne egy olyan fajta társadalmi nyomás, ha már leül egy vagy két páros, hogy a harmadik sokkal könnyebben rávehető. Időnként fölrólják nekem például azt, hogy miért csak az én oldalamról, ha van oldalam, hívok szakembereket. Mert nem akarok a hülyességgel vitatkozni, és az nem az én oldalam, hanem az a normalitás. Legalábbis én úgy vélem, akit ide hívok, azzal én, ha nem is értek mindenben egyet, de nem kell alapfogalmakat elkezdeni magyarázni, mert az sehova nem vezet. Most egy picit odébb mozdulok majd, azt hiszem, a következő fél évben. Szeretnék olyanokat meghívni esetleg, nem mondom, hogy nagy számban és mindig, akik valamennyire az ellenoldalt képviselik, pontosabban a társadalom számára kevésbé elfogadott, vagy mondjuk úgy a hivatalosság számára kevésbé elfogadott véleményen vannak. Hát ez most eléggé hangzik, ilyen körmönfontan, de szóval ebben a felállásban én kevésbé hiszek, hogy Szörényi, Bródy, illetve az már volt is együtt, tehát olyan nagyon mit beszélnének ki, nem tudom. Egy Asser Vidnyánszky a sokat ígér. Én szerintem soha nem ülne le azok után, hogy ez a vita már megvolt a Katona József Színházban évekkel ezelőtt, szerintem azután már soha nem ülne le. Nem vagyok benne biztos, hogy mindkettő, de hogy az egyik nem, az biztos a másikkal. És ezek ilyen fölösleges energiavesztések, és mire fog ez vezetni, kérdezem. Mi többletet kapunk tőle? A megértésig nem lehet eljutni, mert az végtelen mennyiségű idő, szerintem. A párbeszéd elindulása már egy jelzés. És hogyha párbeszéddel egymással két szöges ellentétes véleményen lévő ember, az hova vezet? Az nekem, mint nézőnek, milyen többletet ad? Például a vitakultúránkon nagyon sokat segít. Hát amennyiben olyan vitakultúrát alkalmaznak, de ha nem olyat, néha megnézem Rónai Egonnak az ütközős műsorát, Csatta címe, és soha nem jutnak semmire. Soha az ég világon nem jutnak semmire. Mindenki a saját magáét mondja. Jobbára azért politikusok szoktak ott vitatkozni. Nem csak politikusok. Nem csak, de politikailag nagyon érdekelt emberek, bekötött emberek, a politika szférájához. A politika rányomta a bélyegét mindenre. Tehát ezeket is, Szörényit és Bródyt nem más választotta el, mint a politika. Vagy Vidnyánszkyt és Asert, mert szerintem színházban, még ha másfajta színházi felfogást is vallanak, biztos vagyok benne, hogy színház esztétikai szempontból egyet tudnának érteni, de politikai szempontból nem. Tehát ennek az országnak mindenestül a megrontója a politika lett. A politikának az a fajta gyakorlata, amit a Fidesz talált ki. Én ebben biztos vagyok. Ezért aztán mindenre rányomja a bélyegét a politika, a legártatlanabb dologra is. Én inkább úgy változtatok majd ezen a műfajon, hogy olyan embereket is behívok, akik nincsenek benne éppen a trendiben, tehát akiket elfogad a progresszív magyar közélet, és mégis meg akarom tudni azt, tehát erre hajlok, hogy ő miért gondolja egészen másképpen, mint a mainstream. Ilyenfajta elképzelésem van, de az is hívnék egy szakembert a mainstreamből, hogy a vita kettejük között legyen, mert én esetleg vagy kevés vagyok hozzá,
Vagy talán nem is az a dolgom, mint műsorvezetőnek, hogy igazságot osszak egy másikkal, aki esetleg ellenvéleményen van. Látom, vannak itt tervek bőségére. Ó, az mindig van. Podcastre való tekintetel. Mit kívánjak a podcastnek, önnek? Hát van itt egy pezsgő, nem tudom levenni róla. Most már szerintem ránk melegedett, bár volt elég jég benne, de nem tudom. Ki is pukkant, úgyhogy lehet, hogy... Igen. Mit kívánjam? Mit kívánja? Hát nem tudom, általában 2-2,5 év után elveszítem a lelkesedésemet minden addig űzött műfaj iránt, tehát hogy esetleg ez tovább tartsa, mint 2-2,5 év, bár a 2,5 évhez képest is még mennyi van, 1,5 év legalább. Hát a másodiknál, ha lesz még ilyen fordított nap, én örömmel jövök. Köszönöm már szépen, meghívattam magam a másodikra. Köszönöm is. szépen, hogy itt volt. Akkor viszont töltsek én, mint házigazda, mert mégis csak én vagyok az, ugye? Megköszönöm. Kérem szépen. Így nem tudok önteni. Hát akkor így szűk körben Isten éltessen bennünket. Leginkább önt és a műsort, és a podcastet, és maradjon ez nagyon sokáig egy ilyen nagyon nézett és sokrétű műsor. Köszönöm szépen. Akkor egy kortyot ihatunk, ugye? Tényleg nem meleg. Mára ez volt a születésnapi műsor. A jövő héten, kedden, szerdán és csütörtökön este 8 órakor az archív műsorszámokkal jelentkezünk, és ahogy a műsor elején kértem, megerősítem, hogy kérem szépen iratkozzanak föl, hogy ha nem is 1 év múlva, de 1-2 év múlva meglegyen az 1 millió feliratkozónk, ha már most közel 200 000-nél tartunk. Nagyon egyszerű a dolog, aki 3-szor erre a csatornára téved, mondom így, az kattintson a képernyő alatt jobbra található feliratkozás gombra, és akkor szerintem a nézőszámból kiindulva gyorsan 1-2-3 év alatt meg lesz az 1 millió feliratkozó. És most miután elköszönök, jön a sokat beharangozott új imagefilm, amelynek rendezője Madzag Izabella. Találkozunk 1, illetve 2 hét múlva, viszlát, viszhal. A televízió egy nyelv. Gondolatokat közöl velünk, érzelmeket generál, miközben engedik kiélni a fantáziádat. Valamikor ezt szerettem meg benne. A néző figyel, gondolkodik, értelmezi, ami a képernyőn látszik. Én azokat a műsorokat szeretem, amelyek nem csak rágógumit adnak a szemnek, hanem olyasmit is közölnek, amitől a néző több lesz. Mert a tévé erre is alkalmas. Aztán sok év telt el, és a tévét bekebelezte a sötét erő, az ostoba semmitmondás. Váltanom kellett. A jövő tervezésekor tele voltam félelemmel és szorongással. De nem azért, mert tartottam az újtól, hanem azért, mert éreztem, nagy dolognak lehetek a tanúja. Ez a platform, a YouTube és társai közelebb húzzák hozzánk a valóságot. Persze tudnod kell, ki is vagy te és mit akarsz valójában. Kell, hogy legyenek céljaid. Át kell venned az irányítást az életed felett, máskülönben annak szolgája leszel. Manapság mindenki arról papol, hogy építsd fel a saját brandedet. Őszintén szólva soha nem tudtam, hogy mire gondolnak. És amikor sokan azt mondták nekem, hogy te már brand lettél, én azt feleltem, dehogy, én csak Friderikus Sándor vagyok. 1 éve ezen a saját platformon osztok meg történeteket, amelyek a lelkeket talán cselekvésre ösztönzik. Körülbelül ennyire gondoltam, amikor épp 1 éve, 2021. április végén belekezdtem.